Hare Krishna, everyone. Mindenkinek Hare Krishna. So we're back with the Bhagavatam series. Folytatjuk a Bhagavatam sorozatot. It is Sunday, the 13th of April. Április 13-a vasárnap So van. the last session we had was at the beginning of February, Az előző találkozásunk az februárban volt, where we finished with the 5th canto. amikor is az 5. éneket fejeztük be, And I just returned from Mayapur a week ago. és nemrég egy hete érkeztem vissza Mayapurból. It was a very busy time, wonderful time, very busy time. Nagyon-nagyon jó idő, nagyon jó volt, de nagyon sűrű volt. But we're here again. We continue today with the 6th canto. Tehát ismét itt vagyunk, és folytatjuk a 6. énekkel. Today's session is very, very important, very, very wonderful. A mai találkozás az nagyon fontos és nagyon csodálatos. Many important points come up in this section of the Bhagavatam. A Bhagavatamnak ezen részében nagyon sok fontos pont jön föl. From one perspective, you could say it is the most important part of the Bhagavatam. Tulajdonképpen bizonyos szempontból mondhatjuk, hogy ez a Bhagavatamnak a legfontosabb része. And you'll see why. Some of you may already know, some of you will see why I'm saying that. És majd fogjátok látni, illetve nyilván vannak már, akik tudják, hogy miért. We are a few minutes late in starting. It won't happen again. Sajnos egy kis késéssel indulunk, de ígérem, hogy ez nem fog többet előfordulni. As you may have noticed, usually we start exact on time. Amint megtapasztaltátok, általában pontosan szoktunk kezdeni. Today was just an exception. A mai egy kivétel volt. I will try to finish by 1. És megpróbálok tényleg 1 órára Forgive me befejezni. if we go a few minutes over. De lehet, hogy egy pár percet csúszni fogunk. So let's start with prayers. Akkor kezdjük az imákkal. Those who know the prayers, please join. Akik ismerik az imákat, azok legyen szívesek Om csatlakozni. Gyánati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatam Aham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! So we continue with the prayers of Sanatana Goswami. És most Sanatana Goswami imáival folytatjuk. These are his very personal, heartfelt prayers to Śrīmad-Bhāgavatam. Ezek az igazi szívből jövő imái a Śrīmad-Bhāgavatamhoz. Like the holy name which we'll be speaking about today, when you read and study Bhagavatam, you begin to connect with it and realize that Bhagavatam is a person. Hasonlóan a Hare Krishna mantrához, amikor a Śrīmad-Bhāgavatammal kapcsolatba kerülünk, akkor be fogjátok látni, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam egy személy. The holy name is non-different to Krishna. Bhagavatam is non-different to Krishna. A szent név nem különbözik Krishnától, és a Bhāgavatam sem különbözik Krishnától. Bhagavatam reciprocates with our approach, with our consciousness. A Bhāgavatam viszonoz a megközelítésünkkel, a tudatunkkal. Bhagavatam reciprocates with us according to our approach, our consciousness. A megközelítésünk és a tudatunkalnak megfelelően viszonoz velünk. And the same goes for these sessions. És ugye ezek a találkozások is ezekre is érvényesek. I'm just an instrument. Én csak egy eszköz vagyok. But the more we want to know and get to know Bhagavatam, the more Bhagavatam will reveal itself to us. És minél inkább szeretnénk, vágyunk van arra, hogy megismerjük a Bhagavatamot, annál inkább fog ő feltárulni. So please repeat after me. We'll do this in call and response. És akkor most felelgetősen mondjuk el ezeket az imákat először, tehát én mondom, és utána ismételjétek. Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabhu Kalidvanto Ditaditya
Kalidhadonti Kalidhadonti Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyakshārayate Prema Varshyakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadhana Mannishtaraka Madbhagya Mannishtaraka Madhyagya Madananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Sadhu Sadhu Tadayin Ati Nichochatakara Adini Chochatakara Hanamuncha Kadachinma Hanamuncha Kadachinmam Premna Hrit Kantayospura. Prema Hrit Kantayospura. Reading the translation in Hungarian. Akkor magyarul felolvassuk a fordításokat. Govinda Haripuri, could you? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyek az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófia következtetés ékkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Olvasd a bakták életlevegője. Ó Uram, Te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a kaliuga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közénk. Priyabhasi Machi. Śrīmad-Bhāgavatam, tisztelettel és hangulatot ajánlom neked. Olvasásodon tagadalmat transzcendentális boldogságot ér rá, egy szótörvéből a tiszta Isten szeretet esője húlik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálni kell, Krishna inkarnációja vagy. Panamati Machi. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanító, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Mataji. Śrīmad-Bhāgavatam, aki szentéltezed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne hagyjál, kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Raj Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. I just looking at every time I read these prayers, certain words strike me. Minden alkalommal, amikor ezeket az imákat olvasom, bizonyos szavak így megütnek. O Megmentése, my deliverer, my savior. Sorry. Bhagavatam saves us. A Bhagavatam megment minket. By reading Bhagavatam, the consciousness is reconfigured. Amikor a Bhagavatamot olvassuk, akkor a tudatunkat átprogramozzuk. We're reminded of what is reality and what is illusion. És emlékeztet minket arra, hogy mi a valóság és mi az illúzió. How we should be living and how we should avoid living. És hogy kellene élnünk, és mit kellene elkerülnünk az életben. How to see the world. Hogyan lássuk a világot. How to engage with the world. Hogyan lépjünk kapcsolatba a világgal. And how to keep out of trouble. És hogyan ússzuk meg a balhét. Because there's danger every step. We're in the material world. That's what it's all about. Hát ugye ez az anyagi világ, itt minden lépésnél veszély van. How do we navigate living in this world and maintaining Krishna consciousness and progressing in Krishna consciousness? És hogyan éljünk úgy a világban, hogy megtartsuk a Krishna tudatunkat és fejlesszük. Bhagavatam gives us a shield, like a warrior has a shield. Ugye a Bhagavatam olyan, mint egy páncél. Ugye a harcosoknak páncéljuk van. And it gives us protection from the material energy which is constantly firing arrows at us. És megvéd minket az anyagi energia nyilaitól, amik állandóan nyilaz So ránk. Bhagavatam is our savior. A Bhagavatam a megmentőnk. And we see that today. We'll be seeing that today. És ezt ma is látni fogjuk. Okay, so there's a slight change in the timetable. Van egy kis változás a menetrendben. So initially the message sent out said that this will be 4 sessions.
Ugye az eredeti üzenet arról szólt, hogy négy ülés lesz. However, we'll be covering the 6th canto in 3 sessions. De most mégis úgy van, hogy 3 ülésben fogjuk a 6. éneket tárgyalni. So in today's session we'll be particularly busy because we're covering chapters 1 to 6, these 2 topics. Tehát a mai ülés az meglehetősen sűrű lesz, mert itt 2 témát is fogunk tárgyalni. Initially, these 2 topics, we were going to talk about Dakṣa's frustration next week. Úgy volt, hogy a Daksa bosszankodásáról jövő héten beszélünk, But we'll cover both today. de mind a kettőt ma elintézzük. And then next week we'll speak about Vritrasura, Jövő héten Vritrasuráról fogunk beszélni. a very interesting, wonderful pastime. Egy nagyon-nagyon érdekes, csodálatos kettelés. Quite involved, many stories within the story. Nagyon sokrétű, mert a történeteken belül is vannak történetek. Very deep, very instructive. Nagyon mély és tanulságos. And then finally, in 2 weeks from today, we'll be talking about Chitraketu Maharaj. És akkor mához 2 hétre fogunk Chitraketu Maharajról beszélni. Vritrasura is such a fascinating personality. Vritrasura egy rendkívül lenyűgöző személyiség. So then Parikshit Maharaj asks, so who is Vritrasura? What is his És identity? akkor Parikshit Maharaj megkérdezi, ki ez a Vritrasura, mi az ő azonossága? So then Shukadev Goswami talks about the previous life of Vritrasura. És akkor Shukadev Goswami a Vritrasurának az előző életéről beszél. He was a great king, Chitraketu, Nagy király volt Chitraketu, and we'll be hearing about his life and times. és akkor fogunk hallani az ő életéről. And that will complete the 19 chapters of the 6th canto. És akkor ezzel fogjuk befejezni a 6. éneknek a 19 fejezetét. So, the 6th canto, of course, we finished the 5th canto. At the very end of the 5th canto, we hear about the various hellish planets. Az 5. ének végén hallottunk a különböző pokoli bolygókról. These sessions are here to give not just information, Ezek a találkozások nem csak arról szólnak, hogy információt adjunk, of course there is a lot of information coming your way, persze egy csomó információt is kapunk, but more than that is to take those facts and to give those facts meaning to our life, so knowledge. Information has to convert into knowledge. igen, hanem inkább arról szól, hogy ezeket az információkat, ezeket a tényeket saját magunkra alkalmazzuk, és az életünkbe a tanulságait beépítsük. So there's Shravanam, and then there's Mananam, when we contemplate the knowledge that we... Ugye van a Shravanam, Information. és van a Mananam. Mananam, amikor elmélkedünk ezen a tudáson. And that then helps it to convert into wisdom. És ez segít abban, hogy ez bölcsességé jegecesedjen. Shravanam, through the process of Mananam contemplation, becomes nididhyasanam, it becomes a part of us. Ugye a hallásból, az elmélkedés útján válik a személyiségünk részévé ez a tudás. It becomes a part of our everyday life and functioning. És akkor így a mindennapi életünkbe is beépül, és annak részévé válik. You could call it wisdom. Akár nevezhetjük bölcsességnek So is. there's information, Van információ, there's knowledge, tudás, and then there's wisdom. és lesz bölcsesség. Wisdom is when you're living it. A bölcsesség az, amikor megéljük az egészet. And your vision, the way you look at the world is transformed by this knowledge. És ezzel a tudás által az egész látásmódunk, ahogy a világot szemléljük, megváltozik. They say that we have to develop Shastra Chakshush. Azt mondják, ki kell fejlesztenünk a Shastra Chakshust. We have to see the world through the eyes of Shastra. A világot a Shastra szemein keresztül kell néznünk. Generally, when a person walks through the door into the Hare Krishna temple, they see the world through so many different glasses. Amikor valaki betéved a Hare Krishna templomba, a világot annyi különféle szemüvegen átszemléli. What your parents teach you when you were young. Például ugye, amire a szülők tanítottak, amikor gyerekek voltunk, What your teachers teach you at school. amire a tanáraink az iskolában tanítottak, The way society tells you, news,
social media, influencing. Ahogy a társadalom próbál minket befolyásolni a híreken, a közösségi platformokon keresztül. So our glasses have so many different filters. Tehát a mi szemüvegünkben nagyon sok szűrő van. Gradually we have to remove those filters Fokozatosan el kell távolítanunk ezeket a szűrőket. and have one key filter. És csak egy kulcsfontosságú szűrőt kell meghagynunk. What is that filter? Melyik az a szűrő? Bhāgavatam. A Bhāgavatam. Shastra Chakshush. A sásztra szemeivel nézni. Yes. So, Srila Prabhupada says about this 6th canto. Srila Prabhupada a 6. énekről a következőt mondja. David, would you like to read this nice and loud? Dávid, légy szíves, olvast föl. A témánk a legmagasabb rendű, Isten szent nevének a dicsőítése. Ezt a témát Pariksit Maharaj Sukadev Goszvámival tárgyalta meg, aki megjegyezte, hogy egy brámana, aki nagyon elesett volt, és ragaszkodott mindenféle bűnös tevékenységhez, megmenekült egyszerűen Krishna szent nevének éneklésével. Ezt a történetet a Śrīmad-Bhāgavatam 6. énekében találjuk, abban az epikus műben, amit Vyasadeva az Úr Krishna ketteléseiről ír, és amiben részletesen tárgyalja a Krishna tudat filozófiáját. So, some of you aren't Hungarian speaking. Oh, yeah, I guess, yeah. Some of you aren't Hungarian speaking, but the slides are sent out on a weekly basis. And if you have the slides in front of you, then you can see that there's always English along with the Hungarian. Tehát ez most csak angolul értők számára csak egy technika, hogy a szlájdokon mindig rajta van az angol, tehát akkor azt nézegessék. But in the sessions, although I speak English, we cater for the Hungarian crowd in particular. Tehát ugyan én angolul beszélek, de tulajdonképpen ez a magyarok kedvéért van fazonírozva. So Prabhupada is saying here that this pastime is very, very important. The pastime that we're approaching now is very, very important. Prabhupada is hangsúlyozza, hogy ez a kettelés, ami most következik, nagyon-nagyon fontos. Because simply by chanting the holy name, Mert egyszerűen csak a szent név éneklésével, this mantra which we may take for granted, és ezt a mantrát mi akár úgy vesszük, adottnak vesszük, a serious devotee chants this mantra at least 16 rounds, 1728 mantras per day. Tehát egy komoly gyakorló az legalább 1728-szor elmondja ezt a mantrát, az 16 kör. When you come in contact with something so regularly and so many times, the nature of the conditioned soul is to take it for granted. Igen, hogyha valamivel ilyen gyakran, ilyen sokszor és minden nap kapcsolatban vagyunk, akkor úgy azt vesszük, hogy hát ez úgy adva van. But what this pastime shows us is highlighting the potency of this sound. De ez a kettelés azt mutatja be, hogy micsoda ereje van ennek a hangnak. Potency of these names of the Lord. Hogy az Úr neveinek milyen komoly hatása van. It's something that we really have to contemplate. És ezen el kell gondolkoznunk mélyen. Ajāmila was on his way out to a not very nice place. Ajāmila éppen úton volt egy nem nagyon szép jó helyre. But he was saved. De megmenekült. He was saved from a hellish destination. Megmenekült a pokoli rendeltetési helytől. Simply by chanting the holy name of the Lord. Egyszerűen csak azzal, hogy az Úr szent nevét énekelte. And so we'll be contemplating and discussing this today. Erről fogunk ma beszélni, és erről fogunk elmélkedni. Then we'll hear about Dakṣa and his frustration. Aztán fogunk hallani Daksáról és az ő bosszankodásáról. It's the same Dakṣa who we heard at the beginning of the 4th canto, and he offended who? Lord Shiva. Ez ugyanaz a Daksa, akiről a 4. ének elején hallottunk, és aki megsértette az Úr Shivát. And then he was beheaded by Virabhadra, long story, we went over it. Ugye aztán lefejezték, a hosszú történet, most nem megyünk bele. He was given the head of a goat. És kapott egy kecskefejet. And then eventually, like anyone, he died. És aztán, mint mindenki, meg is halt. But then he returns. De aztán visszajön. He returns as a son of the Prochetas. Visszatér, mint The son of the Prochetas. Prochetáknak a fiaként tér vissza. And so we'll be hearing more about him and his
further frustration in his second life. És akkor most hallunk róla ismét, és hallunk a második életében való bosszúságairól. And then the epic pastime of Vritrasura, És aztán Vritrasura kezdelésével fogunk találkozni, and then Chitraketu. és Chitraketu. Okay, so Ajāmila saved. Ajāmila megmenekül. He was saved from hell. A pokoltól menekült meg. So basically what happens is that Parikshit Maharaj hears about the 28 hellish planets. Parikshit Maharaj a 28 pokoli bolygóról beszél. And it's shocking. Hát ez eléggé ijesztő. It's intense. Nagyon komoly. It's scary. Félelmetes. Such, I mean, the descriptions, if you read them there at the end of the 5th canto, you do not want to go there. Tehát, hogyha az 5. ének végén ezeket a leírásokat elolvasod, akkor biztos, hogy nem akarsz oda menni. So Ajāmila, somehow he committed so many sinful activities, there was only one place he was going. It was one of those hellish planets. Tehát Ajāmila annyi bűnt követett el életében, hogy nem volt kétséges, hogy a valamelyik pokoli bolygóra fog kerülni. But somehow at the very end, right on time, somehow he was saved. De a legvégén tökéletes időzítéssel történt valami, amitől He megmenekült. was saved from the hellish planets. Megmenekült a pokoli bolygóktól. Once Srila Prabhupada was in London, I was born in London. Egyszer Prabhupád Londonban volt. So I'm saying that because, I can say this. Hát ezt most azért mondom, mert Well, the devotees asked Prabhupada, what is hell like? Prabhupádot megkérdezték a tanítványai, hogy milyen a pokol? Prabhupada said, hell is like London. Pokol, hát az olyan, mint London. London is like hell. London az olyan, mint a pokol. So if anyone has an aspiration to go to London, hasn't been, don't bother. Tehát, hogyha valamelyikötökben feltámadna az a vágy, hogy elmenjen Londonba, nem érdemes. But it's not just London. Persze itt nem csak Londonról van szó. Just look around at the world that we're living in. Nézzünk körül a világban, hogy hol élünk. What kind of a world do we live in? It's terrible. Micsoda egy szörnyű világban élünk. If you watch the news, then there's just problems everywhere. Hogyha nézed a híreket, tehát mindenhol csak gondok vannak. You open a newspaper, you watch TV, you turn on BBC News, whatever you look at, it's just down, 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 problems everywhere. Tehát ugye kinyitjuk az újságot, vagy megnézzük a híradót, vagy megnézzük a híreket, csak minden csak lefele megy. But the hellish planets are even worse. De a pokoli bolygók még ennél is rosszabbak. So, when we discussed the structure of the universe at the, in the last session, beginning of February, we discussed the structure of the universe. Ugye februárban megnéztük az univerzum szerkezetét. We have the horizontal structure of the universe. Ugye van neki egy ilyen vízszintes struktúrája, and then the vertical structure of the van egy universe. függőleges struktúrája. If you remember the 7 upper planetary systems. Ugye, ha emlékeztek, a 7 felső bolygórendszer. Then the Bhuloka, the where we live. Aztán a burlóka, ahol mi élünk. Then there's a lower planetary system, 7. Akkor aztán van 7 alsó bolygórendszer. And then below those and just above the Garbhodaka Ocean. És akkor ezek alatt, éppen a Garbhodaka óceán fölött there's this cluster of hellish planets. Van egy ilyen csoportja a pokoli bolygóknak. And actually there's 28 types of hell. It's described, Shukadeva Goswami says, there's actually unlimited different planets. Shukadeva Goswami azt mondja, hogy 28 féle pokoli bolygó van, de meg nem megszámlálhatatlan sok bolygó. So if someone's very miserly, tehát ha valaki nagyon nyomorult, if they have food and they don't share it with others who are in need, nagyon fukar, és nem osztja meg az élelmét, ami van neki, then they go to a hellish planet called Krimi Bhojana. És akkor a Krimi Bhojana nevű bolygó, pokoli bolygóra fog kerülni. And in this place there's a huge lake. És ezen a helyen van egy hatalmas nagy tó. And this lake is full of worms. És ez a tó tele van férgekkel. And you're one of these worms. És te vagy az egyik féreg. And these worms, how do they survive? És ezek a férgek hogy élnek túl? They eat one another.
egymást eszik. And that's, you're surrounded by fellow worms. Ugye körbe vagy véve ilyen féregtársakkal. And imagine if everyone in this room was what is it? Not a carnivore, not an omnivore, a carnivore. Tehát ugye, úgy képzeljétek el, hogy mintha ebben a teremben mindenki emberevő. Cannibal. Was a cannibal. Emberevő lenne. And you're all looking to food. És nézzük egymást, I see Vishal Ānanda and I see food. És ugye ránézel a másikra, és azt látod benne, hogy az ennivaló. Sorry, don't worry. Bocsánat. So this is Grimmi Bhojana. Ez a Grimmi Bhojana nevű bolygó. There's another hellish planet called Kumbipak. És van ez a másik pokoli bolygó. For those who indiscriminately eat meat. Azoknak a bolygók, akik meg mindenféle válogatás nélkül húst tesznek. For the satisfaction of the palate. Ugye az érzékeik a nyelvük kielégítése érdekében. They go to this hellish planet called Kumbipak. És akkor erre a pokoli bolygóra kerülnek. And in this space, you're cooked in boiling hot oil. És ezen a helyen meg fognak főzni fortyogó olajban. Cooked alive. Élve fognak megfőzni. Then there's another place if someone commits something like arson. Ha valaki például egy gyújtogató, tehát mások házát gyújtotta fel, then such an individual is attacked by 720 dogs simultaneously. Ezeket 720 kutya fogja egyszerre megtámadni. So these shocking accounts are there in the fifth canto. Tehát ugye az 5. énekben itt vannak ezek a döbbenetes leírások. So Parikshit Maharaj asks, how can one be saved from such a fate? Parikshit Maharaj tehát megkérdezi, hogy hogyan úszhatja meg valaki, hogy ilyen sorsa legyen. That's a good question, right? Ez elég jó kérdés. Yeah, I don't want to go there. Én nem akarok oda menni. How do I make sure that I don't end up on one of those hellish planets? Hogy tudom azt bebiztosítani, hogy nehogy ilyen pokoli bolygóra kerüljek? So in answer to this question, Shukadeva Goswami tells a story of Ajāmila. Erre a kérdésre adott válaszként Shukadeva Goswami elmondja Ajāmila történetét. So the question is, how does one overcome the sinful reactions that one has accrued in one's life? A kérdés tehát az, hogy hogyan lehet megúszni a visszahatásokat, azoknak a bűnöknek a visszahatásait, amit elkövettünk az életben. Nem hallani, amit mondok? Igen, közel kell beszélni az előadás folytatódik. Ez a távolság, hogyha megvan, az működik. Ez most így jó, csak így Jó, mert arra kért Máté, hogy ne beszéljek bele, mert akkor valami torzítás van. Jó, rendben. Köszönöm. Sorry. This is Ajāmila. Ő Ajāmila. And there's a fight going on. És most itt van egy csata. The Yamadutas came for him. A Yamaduták jöttek, hogy elhurcolják. He was a sinful man. Hát egy bűnös ember. Any sin you can think of, he was there. Bármi bűnt el tudsz képzelni, őt elkövette. But the Vishnudutas come to save him. De jönnek a Vishnuduták, hogy megmentsék. How is it that Ajāmila persuaded, inspired the Vishnudutas to come and save him? Mivel vette rá Ajāmila a Vishnudutákat, hogy jöjjenek és megvédjék őt? Ajāmila got a second chance. Ajāmila kapott még egy lehetőséget. So there's this book called Second Chance. Van is egy ilyen kis könyv, hogy a második lehetőség, vagy újabb lehetőség. Prabhupada asked for this book to be produced because it focuses on a very important part of Krishna consciousness. Prabhupada azért kérte, hogy ezt a könyvet összeállítsák, mert ez egy nagyon-nagyon fontos dologra koncentrál. So what is ultimate atonement? Melyik a legvégső kiengesztelés? We'll be hearing about Ajāmila's history. Hogyha meghalljuk Ajāmila történetét, his upbringing, az ő neveltetését, and how he fell down into sinful life. És hogyan esett le egy ilyen bűnös életbe. And then how he received the second chance.
És hogyan kapott még egy lehetőséget? Protected by the Vishnudutas. Hogyan védték meg őt a Visnuduták? And then, through this whole story, the Yamadutas were very confused. Az egész történet alatt a Yamaduták nagyon össze vannak zavarodva. The Yamadutas, who, for anyone who doesn't know, they are the messengers of Yamaraj, or the king of death. Ugye a Yamaduták az Yamarajnak, a halál királyának a küldöncei. And they basically sentence you according to your activities. Ugye a cselekedeteid alapján fognak téged elítélni. And they thought Ajāmila's case was very simple. És hát ugye a Ajāmila esete az nagyon bűnös volt. He was a sinful man, it's very simple. Nagyon egyszerű az ügy, mert ő bűnös ember But volt. they were baffled that the Vishnudutas came and protected him. De nagyon meglepődtek azon, hogy megjelentek a Visnuduták, hogy megvédjék. And so they go back to their boss, Yamaraj, and Yamaraj explains everything. Aztán a Yamaduták visszamentek Yamarajhoz jelenteni, és Yamaraj elmagyarázta nekik. And the ultimate conclusion is that simply by chanting the holy names of the Lord, one can be relieved from the most hellish type of existence. És az egyszerű a válasz, hogy pusztán azzal, hogy valaki az Úr szent neveit énekli, ezzel megmenekülhet a pokoli bolygóktól. Okay, so the topic of atonement comes up. Tehát itt jön most az engesztelés témája. So when Parikshit Maharaj asks, how can one be saved from such an existence? Tehát Parikshit Maharaj megkérdezi, hogy egy ilyen léttől hogyan lehet megmenekülni. Shukadeva Goswami gives various answers. Sukadeva Goswami különböző válaszokat ad. Really the question comes, what it boils down to is how to deal with sin. I've committed sin in my life. Tehát végül is az egésznek az a summázata, hogy mit kezdjünk a bűnnel. So how does one atone for such sin? Hogyan lehet ilyen bűnökért engesztelést nyerni? Shukadeva Goswami gives the first answer. Sukadeva Goswami megadja az első választ. He says, okay, Parayasjit, you just do ritual atonement. Tehát ugye rituális engesztelést kell végezni. If you've committed this bad activity, then you have to do this ritualistic activity. Hogyha ezt a bűnt követted el, akkor ezt a ritust kell If elvégezni. you committed this bad activity, then you have to do this ritualistic Hogyha activity. egy másikat ezt csináltad, akkor azért azt kell Just csinálni. like if you have a disease and the doctor will prescribe you with some medicine. Ez olyan, mint hogyha beteg vagy, akkor az orvos felír egy gyógyszert. You pop the pills and you get better. És ugye bekapod a tablettát, és jobban leszel. So in this way, in the Vedic literatures, there are various recommendations for various sinful activities. Tehát a lényeg az, hogy különféle bűnökre, különféle engesztelések vannak. And he says, this is the way to overcome sin. És azt mondja, hogy ez a bűn legyőzésének a módja. But Parikshit Maharaj is not quite satisfied with this answer. De Parikshit Maharajot nem elégíti ki ez a válasz. So we often hear the example of an elephant. Sokszor halljuk azt a példát, hogy az elefántot, az elefánt példáját. He goes to the river, Ugye bemegy a folyóba, he bathes, gets nice and clean, megfürdik, szép tiszta lesz, and then he comes out, kijön a folyóból, and then he rolls around in the mud. és aztán meghempereg a porban, And then he becomes dirty again. és akkor megint koszos lesz. So Parikshit Maharaj said it's not quite sitting well, it doesn't quite make sense. És azt mondja Parikshit Maharaj, ez valahogy nekem nem áll össze. There must be a deeper answer. Muszáj, hogy legyen egy mélyebb válasz. There must be more to the story. Muszáj, hogy valami mélyebb dolog legyen. So Shukadeva Goswami, he's testing. Tehát Sukadeva Goswami tulajdonképpen csak próbára tette He's őt. testing his student. Tehát vizsgáztatta a diákját. Teachers may sometimes test. A tanárok időnként megtesztelnek. How thoughtful is the student? Mennyire mélyen gondolkozik az a diák. How much are they actually really contemplating, understanding the answer and contemplating the subject matter? Mennyire értette meg a választ, és mennyire fontolja meg. Or are they just on autopilot? Vagy csak ilyen robotpilotaként működik? So Shukadeva Goswami is happy. Parikshit Maharaj isn't satisfied. He wants more. Tehát Sukadeva Goswami elégedett ezzel az elégedetlenséggel, tehát hogy Parikshit Maharaj többet akar. So answer number 2.
Kettes számú válasz. He says knowledge. Cultivate knowledge. Fejlesszük a tudást. Understand the root cause of your sin. Értsd meg a bűneidnek a gyökerét. And through knowledge, like we were saying at the beginning, when you read and study Shastra, your vision of the world will change. Ugye, hogyha tanulmányozod a sásztrát, akkor a világlátásod meg fog változni. You will look at the world differently. Your desire will not be to exploit and rather to serve. És akkor megváltozik a hozzáállásod, nem úgy tekintesz a világra, hogy ezt kihasználni, hanem úgy szolgálni. And in this way, you will be able to overcome your sin. És így módon le tudod győzni a bűneidet. Parikshit Maharaj said, okay, that's good, Parikshit Maharaj azt mondja, jó, rendben, oké. Okay. but I feel like there should be something more. De azért én úgy érzem, hogy még kell valami. There's an interesting verse in the 9th canto. A 9. énekben van egy érdekes vers. Ballavan indriyagramo vidvamsanapi karshati. It says, even a very intelligent person, one who's cultivated a lot of knowledge, he may still struggle with the senses. Tehát azt a vers arról szól, hogy még a legmélyebb tudású ember, aki nagyon kultiválta a tudást, még az is küzd az érzékeivel. I think it's 9:17-19. 9, 17, 19. Matra swasra dhitrova na viviktashano bhavet ballavan indriyagramo vidvamsanapi karshati. That an intelligent person will still struggle with the senses. Knowledge is not enough. Tehát még egy intelligens ember is küzd az érzékeivel, tehát a tudás nem elegendő. So Parikshit Maharaj was urging Shukadeva Goswami to give a deeper answer. Tehát Parikshit Maharaj arra készteti, vagy azt kéri Shukadeva Goswamitól, hogy adjon még mélyebb választ. Something more profound. Még mélyebbet. Something more complete. Ami teljesebb válasz ennek. Something that can fully overcome sin. Amivel teljesen felül lehet kerekedni a bűnön. So then Shukadeva Goswami, he said, okay, let me give you the topmost answer. Aztán Shukadeva Goswami beleegyezik, jó, akkor megadom neked a csúcs választ. The topmost method by which one can overcome sinful life. A csúcs módszert, amivel a bűnös életen felül tudunk kerekedni. Something which can not just transform the way one thinks, but the way one feels, the heart. Egy olyasmi, ami nem csak azt változtatja meg, hogyan gondolkozol, hanem hogy hogyan érzel a szíved mélyén. Something that actually changes the heart. Valami olyasmi, ami a szívet változtatja meg. It says that is unalloyed devotion to the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna. A vegyítetlen odaadás az Istenség legfelsőbb személyisége Krishna iránt. It's the ultimate way to overcome sinful life, but not just sinful life, the desire for sinful life. Ezzel felül lehet kerekedni nem csak a bűnös életen, hanem még azokon a vágyakon is, amik a bűnös életre irányulnak. He says, Kechit kevalaya bhakta vasudeva prayana aghamdunvanti kartsnena niharam eva bhaskaram. It says, just like if there's fog. Ez olyan, mint hogyha valahol köd van. What comes, the sun comes and it dissipates all of the fog. És akkor feljön a nap, és akkor az egész ködöt mind eltünteti. In a similar way, unalloyed devotion, Vasudeva Parayanaha, for someone who is fully surrendered to the Lord. Tehát a vegyítetlen odaadás, valaki, aki teljesen meghódolt az Úrnak. All of the fog in the heart is removed. Az ő szívében mindenféle köd eltűnik. Gradually, step by step. Fokozatosan, lépésről lépésre. The fog is the lack of clarity. Ugye a köd itten a világosságnak a hiányára utal. The lack of absolute clear purpose. Annak a hiánya, hogy valakinek teljesen egyértelmű, világos célja legyen. The conditioned soul is, I want Krishna. Ugye a feltételekhez kötött lélek azt mondja, én akarom Krisnát, but I also want a bit of Maya.
de egy kicsit akarok magamnak is, if we're honest. hogyha igazán becsületesek. I want Krishna, but a little bit of Maya in there as well. Akarom Krishnát, de azért nekem is jusson valami. And a more advanced devotee says, okay, I want Krishna and I know there's Maya, but I don't want the Maya to be there. Egy fejlettebb bakta azt mondja, hogy én akarom Krishnát, but I don't want the Maya to be there. But I I don't want the Maya to be there. De én nem akarom, hogy mája is legyen. And that becomes more and more honest. I do not want the Maya. És én fokozatosan egyre becsületesebben, egyre őszintébben fogalmazódik meg, hogy nem akarom máját. And when one can honestly say to Krishna, because at the end of the day it's between us and Krishna. Tehát végül is ez egy személyes dolog Krishna is köztünk. When one can say, Krishna, I don't want this Maya. Amikor már azt mondhatom Krishnának, hogy most már nem akarom ezt a máját. Then advancement can be much faster. És akkor már gyorsabban tudunk haladni. Whilst we're holding on, things are much slower. Hogyha még kapaszkodunk májába, akkor sokkal lassabban. It's like you're in a ship and the engine's going, but the anchor's down. Ez olyan, mint amikor van egy hajó, megy a hajónak a motorja, de a horgony is le van eresztve. So unalloyed devotion means I want Krishna. A vegyítetlen odaadás azt jelenti, hogy én Krishnát akarom. And I use everything in my life to help me to propel my journey towards Krishna. És mindent arra használok az életben, hogy segítsen abban, hogy Krishna felé hajtson. Yeah. So this process of bhakti, this is the most comprehensive solution for overcoming sinful life. Ez a megoldás, ez a bhakti, a legösszetettebb megoldás a bűnös életnek a leküzdésére. So I'm just going to go to the science of devotion, the nectar devotion very briefly. Ugye az odaadás tudománya, az odaadás nektárja könyve van, egy kicsit ebbe bele. Rupa Goswami describes to us why we suffer. Rupa Goswami elmagyarázza, hogy miért szenvedünk. Yeah, what causes us to suffer? Mi okozza azt, hogy szenvedünk? Yeah, this is very important for us to be very conscious of. Ez egy nagyon fontos dolog, nagyon tudatában kell ennek lennünk. Who wants to suffer? Ki akar szenvedni? Yeah. Who gets up in the morning and thinks, I want to suffer? Ki az, aki reggel felkel, és azt mondja, ma szenvedni akarok? I know a few people who have that tendency. Ismerek egy-két embert, akiben But I don't think it's a healthy tendency. De hát it's not a healthy tendency. Nem egy jó tendencia, jó hajlam. It's not healthy. It's not healthy. Yeah. Nem egészséges. Yeah. So then, but why do we suffer? Hát akkor miért szenvedünk? Why does it still come? Miért jön mégis a szenvedés? Rupa Goswami describes that it comes because the root cause of suffering is avidya. Ugye azt mondja Rupa Goswami, hogy azért jön, mert a gyökere ennek a szenvedésnek az avidya. Ignorance. A tudatlanság. The root cause is ignorance. Tehát a gyökere a problémának a tudatlanság. Ignorance of what? Trigonometry? No. Szóval hogy vajon a geometria vagy a trigonometria ismereteink a hiánya okozza? Nem. Ignorance of who we really are. Azzal kapcsolatos tudatlanság, hogy mi kik vagyunk, mik vagyunk. Ignorance of who Krishna is. Tudatlanság azzal kapcsolatban, hogy kicsoda Krishna. Ignorance of the actual purpose of life. Tudatlanság azzal kapcsolatban, hogy mi a valódi célja az életnek. Ignorance of what kind of desires and activities will actually make me happy. Tudatlanság azzal kapcsolatban, hogy milyen vágyak és milyen tevékenységek tesznek majd engem valóban boldoggá. Ask yourself, what will make me happy? Kérdezd meg magadtól, hogy mi az, ami engem boldoggá tehet. And think about how many things we do over the course of a day, a week and a month, which we think will make us happy, but don't actually do that. Gondoljuk végig, hogy egy nap, egy hét, egy hónap alatt mennyi mindent csinálunk, amiről azt gondoljuk, hogy majd attól leszünk boldogok, azt mégse. Because of this ignorance, there is a bija, a seed
of sinful life. De ez azért van, mert a tudatlanság az valójában egy mag, az a bíja, a bűnös életnek a magja. What does sinful mean? Mit jelent az, hogy bűnös? Those things which take us away from Krishna. Azok a dolgok, amelyek Krishnától elválasztanak. Krishna is not the kind of God who says, you're sinful and therefore I curse you or make you suffer. Krishna nem az a fajta Isten, aki azt mondja, hogy bűnös vagy, és ezért megátkozlak. But the sin just means those things which veer us away from the desire for Krishna in our hearts. Tehát tulajdonképpen a bűn azok a dolgok, amelyek minket eltávolítanak, a vágyainkat eltávolítják Krishnától. So because our understanding is wrong, Mint hogy nem jó a megértésünk, we may have a tendency to desire the wrong things. ezért nem helyes, nem jó dolgokra vágyunk. So because of the wrong desires, the natural follow-on is that we commit sinful activities, papam. És mint hogy rossz dolgokra vágyunk, helytelen vágyaink vannak, ezért óhatatlanul belesodródunk a bűnbe. So we have the wrong vision of the world. Rossz szemekkel látjuk a világot, We harbor the wrong desires. a szívünkben rossz vagy helytelen vágyakat dédelgetünk, And naturally those then lead to sinful acts. és ezek természetszerűleg vezetnek a bűnös élethez. And as you commit sinful acts, we all know, as you sow, so shall you reap, karma. Yeah. Ugye ki mint vet, úgy arat, And that karma leads to two types of results. és akkor ez olyan karmára vezet, aminek kétféle eredménye van. There is prarabdha karma. That means what we experience right here, right now. Ez az egyik fajta karma, amit rögtön, tehát az azonnal megnyilvánuló karma, amit most átélünk. As a result of what we've committed in the past, either mainly in previous lives, maybe also in this life. Tehát lehet, hogy az a karma, ami most megnyilvánul, annak lehet, hogy az oka ebben az életben van, de lehet, hogy egy korábbi életben van. Maybe we have health problems, Lehetnek egészségi problémák, relationship problems, kapcsolati zavarok, financial problems, pénzügyi gondok. so many problems in the world. Annyi probléma lehet ebben a világban. And in this way we suffer. És ezért szenvedünk. But this is karma which we're experiencing now due to previous activities. De ez olyan karma, amit korábbi tetteink következtében szenvedünk el. Prarabdha karma. Then the second type of karma is aprarabdha karma. A második fajta karma az pedig más. This is those, as a result of sinful activities, karma which has yet to manifest. Ez az a karma, ami a bűnös cselekedeteinknek következménye lesz, ami még nem nyilvánult meg. So we all experience a degree of suffering in our lives. Tehát mi mindannyian valamennyi szenvedést el kell viseljünk ebben az életben, But what we don't know is that there is more suffering to come. de nem tudjuk, hogy mi jön még. Milyen szenvedés jön még. I see some faces like, thanks, Ānanda Caitanya. Látom az arcokon, hogy kösz szépen. Sorry. Bocsi. We have a positive solution. De nyugi, van pozitív megoldás. There is, every cloud has a silver lining, they say. Ahogy mondják, minden felülnek van egy ezüst szegélye. Yeah, so Bhagavatam is actually very positive. A Bhāgavatam az tulajdonképpen pozitív, It doesn't lie to us. de nem hazudik nekünk. Prabhupada didn't lie to the devotees. Prabhupád soha nem hazudott a baktáinak. Maybe a little bit. Talán egy kicsit. He said, just come, Azt mondta, gyertek, csak gyertek. chant, dance, and Énekelj. feast. Énekeljetek, táncoljatok, feasteljetek, Chant, and chant and be happy. énekeljetek és legyetek boldogok. And it's that simple. Ez egy ilyen egyszerű. So, yeah, Prabhupada said, I tricked you. Mondta Prabhupád, hogy most betrükköltelek benneteket. But he had a very deep, profound, and compassionate purpose. De őnek egy nagyon-nagyon mély és nagyon együttérző célja volt ezzel.
And that was to free us from this whole cycle. Az, hogy kimentsen minket ebből a körforgásból. Okay, so we're talking about this cycle. So there's this aprarabdha karma, more to come. Ugye ez a második fajta karma, ami majd csak meg fog nyilvánulni. Because there is karma which is yet to fructify. Ugye, mert van olyan karma, aminek még meg kell érnie. Why? Because what happens is that when we commit some sinful act, Ugye ez úgy van, hogy ha elkövetünk valamilyen bűnös cselekedetet, okay, yes, there is a direct result for that. there is A direct result. igen, annak lehet egy közvetlen eredménye, And at the same time, what it does is that it increases the proclivity to sin again. de a másik következménye az, hogy fokozza azt a hajlandóságot, hogy megint elkövessük ezt a bűnt. This proclivity or tendency to sin is called kutam. Ezt úgy hívják, hogy kutam. Kutam. Úgy hívják, hogy kutam, ezt a hajlandóságot, hogy bűnt kövessünk el. And it just means that there's some attachment to sin. Ez csak azt jelenti, hogy van egy kis ragaszkodás a bűnhöz. A leaning. It reinforces the material desires. Ez ráerősít az anyagi vágyakra. I remember when I was very young. This is a confession here. Most itten gyónni fogok nektek. Amikor nagyon fiatal voltam, I went to the seaside. Elmentem a tengerpartra. And there was a machine. És ott volt egy gép. And there was no one manning the machine. There was no one guarding it. And I can't, maybe I was 9 or 10 years old. 9-10 éves voltam, és ott volt egy gép, és nem volt ott egy kezelője a gépnek. And it was a machine with lots of coins, and there was something just going back and forth. És ez a gép, this was a sort of play machine. Yeah. Tehát ez egy ilyen játékgép volt, amiben az volt, hogy a kis pénzérméket így tologatta ide-oda. And it's just going back and forth. And if you drop the coin at the right time, it will fall in the right place. So when it goes forward, then it will push the coins, and they'll come down, and you can take the coins. És hogyha ez úgy működött, hogyha bedobtál egy pénzérmét, és a megfelelő időben, megfelelő helyen dobtad be, akkor attól ugye egy csomó érme leesett. And somewhere else you heard coins falling. Aztán hallottad, hogy máshol ugye potyognak ezek a pénzérmék. And then so many coins were just right on the edge, and you felt just csomó olyan érme volt, ami éppen ott a peremén volt, hogy már majdnem leesik. Just one more coin, and I'm sure, wow, they'll all drop. És akkor csak még egy érme, és akkor az egész leesik. So then, I had in Brighton. Was it Brighton? It was Southend. Southend. Yeah. Another dirty place, yes. Yeah. So then, I had a few coins in my pocket. Tehát volt egy pár érme a zsebemben. It was my lunch money. Ez volt az én ebédpénzem. It was a one-day outing to Southend on Sea. Yeah, egyszer Southenden voltunk egy napra. And so I thought, okay, one coin, and I had to reach, and I dropped it in. Fel kellett nagyon nyújtózkodnom, és beejtettem a pénzt. And it dropped right in the right place. A megfelelő helyre esett. And it moved forward. És akkor mozgott. All the coins moved forward a little bit. Minden érme egy picit elmozdult. But not quite enough. De nem eléggé. And okay. One more coin. Na, akkor még egy érme. And I thought, okay, but this one, I'm sure. Most már muszáj ezzel. Right time, if I drop it, these coins, I'm going to be a millionaire, If one more coin, I drop it. Még egy pénzérme, és akkor... Then I'll be a millionaire. És akkor milliómos lesz. I mean, that's what the mind tells you, right? Ugye ez az ő all these coins, who knows how many coins, 10 times. Ki tudja hány, 10 000. I dropped the coin, but wrong timing. De nem jó volt az időzítés. Anyway, long story. I ended up gambling away all my money. Ugye aztán végén az összes pénzemet így eljátszottam. It was probably about 50p, it wasn't so much. Ez nem volt olyan nagyon sok, lehet, hogy talán fél font volt. Means 250 forints, but it was like 30 years ago, it was worth something then,
120 pence, yes. Half a pound? 120 50p. pence. 50p. No, it wasn't that long Was it? ago. Oh, no, not that long. That was the 70s. Bocsánat, elnézést. Már új font volt, már új In penny. the past, there were 240 pence in a pound. But now there's Régen 100. 240 penny volt egy fontban. Okay, anyway, so the point is that I got attached. Tehát ez mit akarok ezzel kimutatni? Az, hogy ragaszkodás ébred bennem. I was 9 or 10 years old, 9-10 éves voltam, but I was a gambler. és egy játékos, nagy játékos voltam. And I just remember that attachment. Emlékszem erre a ragaszkodásra, And it was a lesson. és ez tanulságos volt. So I avoided those machines, for life. Azóta egy életre megtanultam, hogy ezeket a gépeket el kell kerülni. Anyway, but the point is that the tendency to sin is addictive. Az a lényeg, hogy ugye van ez a tendencia, hogy bűnözzünk. It leaves a mark on the heart. És ez egy benyomást tesz a szíven. Attachment develops. Kialakul egy ragaszkodás, And somehow, because we're conditioned souls and we have lived with vice for so many lifetimes, és mivel feltételekhez kötött lelkek vagyunk, és az efféle bűnökkel sok-sok éven át együtt éltünk, we become much more attached to sinful life ezért sokkal jobban ragaszkodunk a bűnös élethez, than to spiritual life. mint a lelki élethez. It's much easier. Mert sokkal könnyebb a bűnös életet élni. And that has to change through the process of repeated, attentive, serious devotional service. És ezt csak úgy lehet megváltoztatni, hogyha figyelmes, következetes módon éljük a lelki életet. So when we sin, the proclivity to sin, the desire, the tendency to sin is also nourished. Tehát amikor egy bűnt követünk el, akkor azzal tápláljuk azt a hajlamot is, azt a vonzódást is a bűnhöz. And that leads to more sinful desire, És aztán az eredmény további bűnös vágy, more sinful action, további bűnös cselekedet, more sinful tendency, még további bűnös hajlam, and more sinful desire. és újabb bűnös And in vágyak. that way, we are in this cycle, És akkor itt ez egy körforgás. this upward spiral, or should I say downward spiral of sinful Tehát life. ez egy olyan, mint amikor egy dugóhúzóba kerül a repülő. And in this way, the individual, the living entity, who may be very innocent, is suffering more and more. És így aztán a élőlény egyre többet és többet szenved. And if you look around and you notice, people are suffering more and more. Tehát nézzetek körül, az emberek egyre többet szenvednek. And in the news and in studies, they like to say, okay, well, these problems were always there. We're just better at observing them, detecting them, and reporting them. Ugye aztán, hogyha olvasod a híreket, találkozhatsz azzal is, hogy hát ezek mindig voltak, ezek a problémák, csak most már jobban szem előtt vannak, többet hallunk róluk. But no, there is more and more suffering in the world because of this cycle. De emiatt a ciklus miatt egyre több szenvedés van a világban. So, and therefore there is something serious that's needed in order to solve this problem. Tehát, hogy valamire szükség van, hogy megoldjuk ezt a problémát. It's not just okay, you just do some ritualistic activity and it will be solved. Tehát nem arról van szó, hogy akkor elvégzek valami rituális szertartást, és akkor megvan oldva. Just some prayaschit, some atonement, you do some sort of ritual, some ceremony, some yagya, and everything's gone. Csinálsz valami rituális engesztelést, valami jagját, és akkor le van tudva. Nem. Something much deeper is needed. Valami sokkal mélyebbre van szükség. So, therefore, this process of devotional service is the solution. A megoldás az odaadó szolgálat folyamata. Something which gets to the root of the problem. Valami olyasmi, ami a probléma gyökerét támadja. Something through which there is no further karmic bondage. És valami olyasmi, ami már nem okoz további karmikus lekötöttséget. Through a process through which one can become free. Egy olyan folyamat, aminek révén valaki megszabadulhat. And even if one does suffer, és még ha van is szenvedés, it's like if there's a ceiling fan, we don't have them in the West so much, but in India there's lots of
ceiling A fans. nyugaton nem nagyon vannak ilyen mennyezeti ventilátorok, de keleten inkább, és akkor ez egy példa, But when you turn off the ceiling fan, it's still spinning for some time. hogy amikor ugye van, ott forog fönt ez a ventilátor, és akkor lekapcsolod, akkor még egy darabig forog. In the same way, when we take to devotional service, there Ugyanígy, will still be some residual suffering. ugyanígy amikor elkezdjük az odaadó szolgálatot, azért még lesz szenvedés. But our spiritual consciousness gives us tools by which we can deal with that suffering and not be affected. De a lelki tudat az ad egy eszközt ahhoz, hogy ezt a szenvedést elviseljük, és ne folytatódjék tovább. So the ultimate way to overcome this problem of sin, ultimately, is bhakti, unalloyed devotion. Tehát akkor végül is a bűn végleges kiírtása, az a bhakti, az a vegyítetlen odaadó szolgálat révén lehetséges. Because what bhakti does ultimately is that it changes the desires in the heart. Mert a bhakti az megváltoztatja a szívben levő vágyakat. It gives a higher taste. Egy magasabb ízt ad. And that helps to destroy the bijam, the seed for sinful life. Ez segít abban, hogy azzal, hogy elpusztítja a bűnös életnek a csíráját, It destroys all karma. elpusztítja az összes karmát, And the kutam, the proclivity, the tendency to sin. és Also. ezt a hajlamot is megszünteti, ami a bűn felé visz. As well as the ignorance, És ugyanakkor persze felszámolja a the tudatlanságot, initial avidya which we spoke about. ja, amiről beszéltünk, az avidyát. So in connection to this, Shukadev Goswami says, let me tell you a story. Tehát ezzel kapcsolatban mondja Shukadev Goswami, hadd mondjak el egy It's történetet. an ancient story which helps to explain and exemplify this principle. Ez egy nagyon régi történet, ami segít megérteni ezt az elvet. I'll start the story. So there's Ajāmila. Itt van Ajāmila. A very pious young man. Nagyon jámbor fiatal ember. He grew up studying the Vedic literatures, Az egész neveltetése során a védikus irodalmat living a tanulmányozta. very regulated life. Nagyon rendszeres életet élt. He was serving the Supreme Lord. Szolgálta a legfelsőbb urat. He was, as you can see, got a nice shiny white Brahmin thread. He was a Gyönyörű, brahmana, twice ragyogó, initiated. friss brahmin zsinórja volt. He was learned, Tanult sense ember volt. controlled, mind controlled, all good qualities, humility, tolerance, peacefulness. Tehát csupa jó tulajdonságokkal rendelkezett, urai volt az érzékeinek, békés volt az elméje. The Bhagavad Gita says, Samo damo tapaso chim shantir arjama evacha jnanam vijnanam ashtikyam brahma karma svabhavajam, 1842 Bhagavad Gita. So many good qualities. Tehát ugye a Bhagavad Gita is felsorolja, csupa-csupa jó tulajdonsága volt. One day he went Egy to the napon forest. He went to the forest. elment az erdőbe. He just went to collect some fruits and roots, Azért ment az erdőbe, hogy csak van gyümölcsöket, meg gyökereket szedegessen, some flowers for puja, a púdzsához virágot szedjen. and he was just minding his own business. Tehát csak ezen volt az elmé, ezzel foglalkozott. And then És akkor he chanced upon a scene. véletlenül meglátott egy jelenetet. I'm not sure how well you can see it. Nem tudom, mennyire látszik a képen, You may not want to see it. lehet, hogy nem is akarjátok látni, But it was a scene that he had never ever seen before. de egy olyan jelenet, amit soha nem látott azelőtt, And it completely blew his mind. és teljesen felrobbantotta az agyát. He had never seen anything like this before. Semmi ilyesmit nem látott azelőtt. What is going on here? Mi történik itt? Thank you. That was good. That's good, right? There was a Shudra, Ott volt egy sudra,
and he was a lusty man embracing a prostitute. És egy kélyes ember, aki megölelt így egy prostituáltat. And they were engaging in amorous pastimes. És ilyen szerelmi kedvteléseket folytattak. Ajāmila was totally bewildered and disturbed. Ajāmila teljesen megzavarodott, és hát zavarba jött. He didn't know where to go, what to do, what to think. Nem tudta hova menjen, mit gondoljon. He didn't want to see, Nem akarta látni, but something made him keep watching. de mégiscsak nézte. He was going crazy. Teljesen megzavarodott. All of the knowledge that he had cultivated from the beginning of his life seemed to suddenly just go out of the window. Mindaz a sok tudás, amit születése óta gyűjtögetett, úgy tűnik, hogy eltűnt. He knew very well what was good for him. He knew that he should turn his face and leave that place instantly. Ő tudta, hogy mit kellene csinálni, hogy elfordítani a fejét és azonnal elmenni onnan. But despite all of his knowledge, he wasn't able to stop. De minden tudás ellenére nem volt képes abba hagyni, hogy nézze. Ballavan indriyagramo vidvamsan api karshati. Even a person of great knowledge will struggle with the senses. Még egy nagy tudású személy is küzd az érzékeivel. He felt a lusty desire overcome him. Kélyes vágyat érzett, és nem tudta legyőzni. And it was overpowering. És ez teljesen legyűrte ez a dolog. He felt so agitated. Annyira felizgult, And he felt so attracted to this és annyira prostitute. vonzott ez az egész, His knowledge, his dharma, his morals, his values, his ethics, everything suddenly just seemed to go out of the window. a tudása, az erkölcse, a magas elvei, ezek mind oda These lettek. things governed his life. Eddig egész élete erről szólt. This is how he lived on the basis of these foundations. Ezeken az elvi, morális alapokon állt az egész élete odáig. This is the power of lust. Ez a kélyvágynak az ereje. Vidyanam eha verinam. This is the greatest, all-devouring, sinful enemy of all. Ez a legnagyobb, mindent bezabáló, felevő. Krishna says in the Gita, Kama esha, Krodha esha, Rajogun samudbhava, Mahashano mahapapma, Vidyanam eha verinam. Kama leads to anyway, lust is the most sinful, desiring enemy of Tehát all. a kélyvágy az a legbűnösebb ellensége a léleknek. The 11th canto of the Bhagavatam says, Kim vidyaya kim tapasa kim tyagena shrutena va kim viviktena maunena stribiryasya manohritam. It says, what is the use of big education? 14. énekben olvashatjuk, mi a haszna a nagy képzésnek. What is the use of great austerities? Mit érnek a nagy lemondások, Renunciation. a nagy vezeklések? What is the use of studying religious scriptures? Mi értelme a vallási iratok tanulmányozásának? What is the use of living in solitude and silence? Mit ér az egyedüllétben élés és a csendben élés? If after all of these things one's mind is still stolen by the opposite sex. Hogyha mit érnek mindezek, hogyha az elmédet még mindig el tudja rabolni a másik nem? So, what is the purpose of all of these activities? Mi ezeknek a tevékenységeknek a célja? Az értelme? It all goes out of the window. Eltűnnek. So, this was Ajāmila's situation, very sad. Tehát ez volt Ajāmilának a szomorú helyzete. And after the break, we will continue with how to avoid such temptation in life. A szünet után folytatjuk azzal, hogy hogyan kell ezt a kísértést And elkerülni. this is one example. There are so many other examples of temptations, but this is the one that we see here in the story of Ajāmila. Ugye nagyon sokféle kísértés van, de hát ugye az Ajāmila történetében ezt tanulmányozhatjuk. Padam padam vipadam natesham. There is danger at every step. Minden lépésnél veszély van. And if one is serious about Krishna consciousness, then one sees that yes, these are dangers. Tehát, hogy ha az ember komolyan veszi a Krishna tudatot, akkor látnia kell, hogy igen,
minden lépésnél veszély van. And therefore a serious spiritualist is very concerned about avoiding such pitfalls in their Tehát life. aki komolyan átadta magát a lelkiségnek, az tudatosan kerüli azokat a veszélyes helyzeteket. And we have to go very quick if we're going to get through all of these slides today. Very? We have to go very quick if we're És akkor going to nagyon gyorsan végig kell mennünk a hátralevő if we're going to finish. diákon. Okay, Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai! Srila Prabhupada ki. Jai! So we'll give a 7-minute break. 7 percet kaptok. Csak megemlítem, hogy aki szépen végigüli az egész előadást, az kap egy földi magyaró helyes kekszet. Hare Krishna, Hare Bol. Hare Krishna, everyone. Okay, so actually we could do a japa seminar. Igazából csinálhatnánk egy japa szemináriumot. And this was my consideration. I thought that we could do this. Arra gondoltam, ezért megfordult a fejembe, hogy ilyet is csinálhatnánk. But time's always short. De most rövid az időnk. Maybe at some point we can do a japa seminar. De lehet, hogy eljön ennek az ideje, hogy ilyet csináljuk. After we finish the 12 cantos of the Bhagavatam, we could do... Miután befejezzük a Bhagavatam 12 énekét, akkor majd I utána. have hope that we will finish the 12 cantos of Van the remény arra, hogy Bhagavatam. befejezzük a 12 éneket. I promise to travel, not to travel too much Megígérem, hogy nem fogok túl sokat utazni. at some point in my life. Az életem egy pontján majd, I can't promise when. de nem ígérhetem, hogy mikor. I don't decide my travels, De nem én döntök az utazásaim fölött. I think. So, avoiding temptation. Elkerülni a kísértést. Ajāmila saw once such a scene. Ajāmila egyszer látott egy ilyen jelenetet. See, the fact is that it was just such a rare scene in his world. Az ő világában ez egy nagyon ritka jelenet volt. But in Kali Yuga, today's world, and I won't say the Western world because India is getting more and more like it, this is commonplace. De a nyugati világban, a materialista világban, és nem is fogom mondani, hogy nyugaton, mert Indiában már egyre sűrűbben, szóval ez csak egy általános dologgá válik. We are surrounded by a bombardment of the senses. Azzal vagyunk körbevéve, hogy bombázzák az érzékeinket. We are surrounded by temptation constantly. Folyamatosan kísértés vesz bennünket körbe. And if this isn't tempting to you, then that will be tempting. És hogyha valami nem annyira hoz kísértésbe, vagy ébreszt vágyakat, akkor majd egy másik dolog fog. And if that's not tempting, then it will be something else. És hogyha az sem, akkor lesz egy következő. The fact is that Maya has a radar. A lényeg, hogy Májának van egy radarja. She will scan you, she'll see the weak points, and she knows where to shoot. Be fog téged mérni, felismeri a gyenge pontokat, és pontosan tudja, hova lőni. So we have to protect ourselves. Meg kell magunkat védenünk. We have to work out how do we avoid this temptation. Ki kell dolgoznunk egy módszert arra, hogy hogyan tudjuk elkerülni ezt a kísértésbeesést. How not to succumb to the temptations of the material energy. Hogy az anyagi energiának, a kísértéseinek hogyan ne essünk áldozatába. And I'm going to go a little quicker. Picit gyorsabban fogok haladni. Number one, you need to be convinced. Először is az embernek meggyőződöttnek kell lennie. We need to read and study Shastra. Kell a meggyőződés, olvasnunk kell a sásztrát, és nem csak olvasnunk, tanulmányoznunk. As well as giving us the deepest transcendental wisdom. Ami adja nekünk a legmélyebb transzcendentális Srila bölcsességet. Prabhupada is also giving us a philosophical understanding of the world. Srila Prabhupada ad nekünk egy filozófiai megértést is a világról. So that we can become immunized to the various pleasures and attractions of the world. Hogy a különféle kísértései és érzékkielégítései ellen legyen egyfajta védettségünk. Bhagavad Gita says, Yehi samsparsha jaboga dukkha yonaya evate adiyantavanta tu konteya adiyantavanta tu konteya nate shuramate buddha. It says the samsparsha, the senses coming in touch with the sense objects. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy az érzékek kapcsolatba kerülnek az érzéktárgyakkal. Dukkha. It leads to distress, misery. És hogy mihez vezet? Dukkha, szenvedéshez. Because that connection, senses to the sense objects, has a beginning and an end. Adi, anta.
Mert az érzékeknek, az érzéktárgyakkal való kapcsolatának van kezdete és vége. Nate shu ramate Buddha. A Buddha, an intelligent person, doesn't engage with such activities. De egy intelligens ember nem folyik bele ilyen tettekbe. And Prabhupada's purport is powerful. Prabhupádnak a magyarázata nagyon, nagyon komoly. It's reminding us of what we've all experienced time and time again, over lifetime, and reminding us, hey, this is what it's about. Don't desire it, don't go there. Emlékeztet bennünket arra, hogy életről életre mibe voltunk benne, mire vágyakoztunk, és mutatja nekünk, hogy mi az eredmény, és mondja, hogy ne kövessük el újra ezt a hibát, ne vágyjunk ilyenre, és ne csináljuk ezt. The nature of illusion is that it makes us think, this time is different. Az illúziónak a természete azt sugallja nekünk, azt gondoljuk a hatására, hogy majd most más lesz. Maybe she's the one, maybe he's the one. Talán that I've been waiting ő for. az igazi, majd ő lesz a nagy ő. That's the nature of the material energy. Ez az anyagi energiának a természete. The illusory energy. Az anyagi illuzórikus energiának a természete. So conviction, strength. Meggyőződés, erő. Then number 2, we need openness. Aztán mire van még szükségünk? Nyitottságra. We need to have good friendships, relationships. Kell, hogy legyenek jó barátságaink, jó kapcsolataink. We need to therefore be open to devotees and their help and support. Nyitottnak kell lennünk a bakták felé, nyitottnak kell lennünk az ő segítségükre és támogatásukra. Someone, at least one person, if not two, who we can be open to about our shortcomings and temptations. Szóval legalább legyen egy olyan személy, akinek fel tudjuk tárni a nehézségeinket vagy hibáinkat. And that openness gives Krishna the impetus to give us a special mercy and strength to overcome the difficulties. És ez a fajta nyitottság vagy megnyílás, ez Krishnának ad egy lehetőséget, vagy inkább egy ilyen impulzust, hogy akkor adjon nekünk egy különleges kegyet arra, hogy felül tudjunk kerekedni azokon a nehézségeken. Number 3 is safety. A harmadik az a biztonság. One has to be very careful not to expose oneself to situations which may make them compromised. Az embernek óvatosnak kell lennie, hogy ne keverje magát olyan helyzetekbe, ahol megrontják. To avoid being in situations where we're exposed to the material energy. El kell kerülni olyan helyzeteket, ahol túlságosan ki vagyunk téve az anyagi energia hatásának. And then taste. És akkor ott van az íz. And this is the ultimate solution. És ez a végső megoldás. To get taste from our spiritual practices. Hogy ízre teszünk szert a lelki gyakorlatainkból. Krishna says in the Gita, Vishaya vinivartante nirharasya dehinam param rasovarjam rasopiyasya param drishtva nivartate. One who sees the higher taste, he can let go of the lower taste. Aki meg tudja tapasztalni a magasabb rendű ízt vagy boldogságot, ő el tudja könnyedén engedni az alacsonyabb rendűt. Then renunciation doesn't even feel like renunciation, it's just natural. A lemondás nem is érződik, nem is tűnik lemondásnak, ez csak egy természetes dologgá válik. Because the senses have to be engaged, they need some connection. Mert az érzékeket le kell foglalni, nekik kell valamilyen fajta kapcsolat. You'll either go for the lower taste, where there's japala sukha, a little bit of happiness. Vagy kénytelen egy alacsonyabb rendű ízt elfogadni, ahol kisebb boldogság van. Or if one is serious and absorbed in Krishna consciousness, then there's a potential for an ocean of taste. De hogyha valaki komoly a Krishna tudatban, akkor ott a lehetőség egy óceánnyi íz elérésére. So Ajāmila was lacking Ajāmilának ezek nem voltak meg. in at least some of these because he became a victim of temptation. Mert ő ugye a kísértésnek az áldozatává vált. And so he saw this prostitute and he desired to engage with her. Látta a prostituáltat és vágy ébredt a szívében, hogy vele legyen. He began to think, how can I be with this person? Elkezdett azon gondolkozni, hogyan lehetnék ezzel a személlyel. He abandoned his wife.
elfordult a feleségétől. He abandoned looking after his mother and father. Nem gondoskodott tovább az apjáról és édesanyjáról. And all he could think of was this woman. És az egyetlen dolog, amire tudott gondolni, az a nő volt. So he abandoned all of his duties Elhanyagolta minden kötelességét, and he began to associate with her. és elkezdett ezzel a nővel társulni. And through that he engaged in so many illicit activities. És ezen a kapcsolaton keresztül rengeteg törvénytelen tettbe bonyolódott. Because one irregulated illicit activity opens the doors to many, many others. Mert egy szabályozatlan, törvénytelen tett, vagy nem megfelelő tett, akkor kinyitja a kaput nagyon sok törvénytelen, vagy nem megfelelő tett felé. So in order to maintain this illicit connection, he had to engage in many other illicit activities to keep going. Szóval ahhoz, hogy ezt a törvénytelen kapcsolatot fent tudja tartani, akkor nagyon sok más törvénytelen dolgot kellett tennie. He broke all his vows, he broke his dharma. Mindenfajta fogadalmát megszegte, a dharmáját felrúgta. And he became a complete sense enjoyer. És teljes mértékben egy érzékkielégítővé vált. Ajāmila was 88 years old. Ajāmila 88 éves volt. He was about to die. Éppen a halálának a pillanatában volt. He had 10 children 10 gyermeke volt with this lady. ettől a nőtől. And he had wasted his life on sense gratification. És az életét az érzékkielégítésre pazarolta el. The time came for him to leave his body. De jött az idő, hogy elhagyja a testét. And in the final moments, just as he was about to die, És az utolsó pillanatokban, amikor pont készült meghalni, he called out to his deepest, greatest attachment. akkor felkiáltott, és a legmélyebb, a legnagyobb ragaszkodását mondta. Of his 10 children, there was one, the youngest child. A 10 gyermeke közül a legfiatalabb volt a kedvence. When that son was born, Mikor született ez a fiú, a great sage visited. egy nagy bölcs látogatott hozzá. This sage was called Lomasa Rishi, Lomasa Rishinek hívták ezt a and bölcset. he named the son. Ő nevezte el a fiút. What did he name him? Hogy hívta? Narayan. Nárájannak. What a name! Milyen szép név. Ajāmila said, "What kind of a name is this? Ajāmila megmondta, hogy milyen fajta név It's ez. far too religious." Túl vallásos. But anyway, fine, you've named him, we'll call him Narayan. Fine. Jó, de ha már adtál neki egy ilyen nevet, akkor így fogjuk hívni, hogy Nárájan. So in this way, Ajāmila began to call his son Narayan, Narayan, Narayan. És akkor Ajāmila elkezdte a fiát így nevezni, hogy Nárájan, Nárájan. This is what he was chanting constantly when he was young. Amikor fiatal volt, akkor ezt a nevet hívta, vagy ezt a nevet énekelte folyamatosan. But through such engagement with material life, his attraction towards the name was gone. De mivel nagyon szoros kapcsolatot épített ki az anyagi világgal, az anyagi energiával, akkor a kapcsolat ezzel a névvel az elveszett. But now, because his son was called Narayan, he gained an attachment towards the name. De mivel a fiát Nárájannak nevezték el, ezért megint kapcsolatba lépett ezzel a névvel. Egy So, ragaszkodás ébredt benne a név Just when iránt. he was about to die, what did he call out for? És amikor éppen készült meghalni, akkor kiért kiáltott? No longer the prostitutes, interesting. Érdekes, hogy nem a prostituáltat hívta. And this is the nature of material relationships. És ez a természet az anyagi kapcsolatoknak. Passion means nectar at the beginning, poison at the end. A szenvedély azt jelenti, hogy az elején nektár, a végén méreg. Sometimes you see on sort of, say the WhatsApp, you know, sort of people's pictures. WhatsAppon lehet látni néha a képet emberekről. I don't have social media, I use WhatsApp though. Én nem használom a social médiát, csak WhatsAppozok. And when it's a new couple, then they're always together. És amikor van egy új pár, akkor ők mindig együtt vannak. Give it 2 or 3 years though, and they're alone. De csak 2-3 év elteltével már egyedül vannak. The nature of attachment is that it comes and it goes. A ragaszkodásnak a természete az, hogy jön és megy. When it comes, it's so intense. Amikor jön, akkor nagyon erős, It's so overpowering.
akkor mindent felülmúl, and you feel there's nothing else that's more important in the universe. és úgy érzed, hogy az univerzumban nincs annál fontosabb dolog. But the nature of attachment is that it comes and it goes. De a ragaszkodásnak a természete az, hogy jön és megy. Ādiyantavanta tukanteya nateshu ramate buddha. Everything has material things. Shishidānitai Vijaygaranga ki. Material things have a beginning and an end. Az anyagi dolgoknak mindig van kezdetük és végük. And therefore, a Buddha, an intelligent person, doesn't engage with these passions that the world has to offer. Ezért egy buddha, egy intelligens személy nem bonyolódik bele azokba az érzéki élvezetekbe, amit az anyagi energia kínál. So Ajamila is just about to leave his body and he shouts out, Narayan! Ugye Ajāmila éppen kezdi elhagyni a testét, és akkor csak felkiált. Narayan! Louder. Narayan! Narayan! And that's his final breath. Ezt a nevet mondja utolsó lélegzetvételével. That's it, he leaves his body, finish. Aztán vége, elhagyja a testét. So right there, who comes straight away? There's 3 very ugly individuals who come. És kiérkezik azonnal 3 nagyon rossz kinézetű személy. They come to take him away, tie him up and take him away. Azért jönnek, hogy megkötözzék és elvigyék magukkal. These are called the Yamadutas. Őket Yamadutáknak hívják. And there's 3 of them. 3-an vannak. It represents body, mind and words. Ez, hogy 3-an vannak, ez azt jelképezi, hogy van a test, van az elme és a szavak. Because Ajamila had committed, or the living entity commits sin with body, mind and words. Mert Ajāmila az élőlény ezzel a 3 dologgal követel bűnt, a testével, az elméjével és a szavaival. These Yamadutas, they're the messengers. Duta means messenger. They're the messengers of Yamaraj. Yamaduta azt jelenti, hogy küldönc. Yamarajnak a küldöncei Yamaduták. Yamaraj is the king or the superintendent of death. Yamaraj, ő a halálnak az ura, vagy felügyelője, legfőbb A felügyelője. devotee doesn't die, by the way. Zárójelben megjegyzem, hogy egy bakta sosem hal meg. Yamaraj has no control over a devotee. Yamarajnak nincs uralma egy bakta fölött. No dominion over a devotee. Nincsen semmi ügye egy baktával. So they come and they're just about to tie a noose around the neck of Ajamila and carry him away. Jönnek a Yamaduták, és pont készülnek egy hurkot tenni Ajāmila nyakába, és magukkal akarják vinni. But then who comes along? De aztán kik érkeznek meg? There's Vishnu-dutas. A Vishnu-dúták. The 4 Vishnu-dutas come. Jön a 4 Vishnu-dúta. Why 4 Vishnu-dutas? Miért 4-en vannak? Na, Rai, Ya, Na. 4 syllables he chanted. Ugye a Narayan 4 szótagból álló szó, amit ő mondott. Every syllable of the holy name is so potent. A szent névnek minden egyes szótagja hihetetlen potenciális. Bhaktivinoda Thakur explains in Harinam Chintamani that if someone chants even 1 syllable of the holy name, they get benefit. Bhaktivinoda Thakur a Harinam Csintábaniban magyarázza azt, hogy ha valaki a szent névnek csak egy szótagját kimondja, már az is a javára válik. So when something is detestable, then a Muslim will say haram. Detestable? Detestable, not good. Not good, unliked. If then they say haram. Amikor valami egy dolog megvetendő, akkor azt mondják, hogy harám. Ha, they get benefit. Ha, attól a szótagtól, hogy ha, az már javukra válik. Ra, they get benefit. A rától, Ma, they get benefit. ma, ettől is. Every syllable, you get benefit. Minden szótag valakinek a javára válik. And that's how potent the holy name is. A szent névnek ilyen potenciája van. Even if then there is a gap in between the syllables. Még hogyha a szótagok között szóköz van, vagy szótag köz van, Even then there's benefit, but less. akkor még annak is van hatása, de kevesebb. So
There's so many glorifications of the holy name. A szent nevet annyiféleképpen lehet dicsőíteni. But the Vishnudutas came to protect Ajāmila. De a Vishnuduták azért jöttek, hogy megvédjék Ajamilát. Why? Because he had chanted the holy name of the Lord. Miért? Mert az Úr szent nevét énekelte. In a desperate mood, in a mood of helplessness. Egy kétségbeesett, kérlelő hangulatban. Nam namakari bahudha nija sarva shaktish. All potency is invested into these holy names of the Lord. Az Úr szent nevében minden potencia benne rejlik. And so they came to protect him. Szóval azért jöttek, hogy megvédelmezzék. The Yamadutas looked at the Vishnudutas and said, "Hey, what are you doing here?" A Yamaduták ránéztek a Vishnudutákra és feltették a kérdést, ti mit kerestek itt? And the Vishnudutas looked at the Yamadutas and said, "Hey, what are you doing here?" A Vishnuduták is ránéztek a Yamadutákra, hát ti meg mit kerestek itt? So the Vishnudutas said, "Actually, you've got it wrong. You don't belong here." És a Vishnuduták mondták, hogy rosszul értelmezitek a helyzetet, nektek itt semmi keresni valótok. You're the servants of Yamaraj. You have no dominion over Ajāmila. Ajamila fölött Yamaraj szolgáiként nincs uralmatok. And the Yamadutas were just confused. Hey, hold on, but we've got a whole list of this guy's sinful activities. A Yamaduták meg voltak zavarodva, hogy álljunk meg egy pillanatra, volt egy egész listájuk azokról a bűnös tettekről, amit Ajamila elkövetett. Yamaraj has various scribes. Yamarajnak nagyon sok írnoka van. And they all write down, every living entity has their own account. És minden egyes élőlénynek megvan a saját listája, So Tom, könyvelése. David, everyone, Mindenkinek. Levi, everyone has their own list. Mindenkinek saját oldal van a könyvben. Vagy saját And lista van. the Yamaduta said, hey, we've got a long list for Ajāmila. És a Yamaduták mondták, hogy de hát itt egy hosszú-hosszú listáról beszélünk. He's been a naughty boy. Ő egy pajkos fiú volt. So there's no doubt that he's ours. Szóval nincs kétség afelől, hogy mi fogjuk elvinni. But the Vishnuduta said, okay, so tell us the principles of Dharma. On what basis do you make this claim? És akkor a Vishnuduták mondták, hogy jó, akkor magyarázzátok el a dharma alapján, hogy milyen alapon viszitek őt You magatokkal. probably don't know the actual principles of Dharma, and that's why you're making this mistake. Valószínűleg nem ismeritek a dharmának az igazi elveit, ezért követitek most el ezt a hibát. The Yamaduta said, we know Dharma, of course we know Dharma. Dharmaraj is our boss. És a Yamaduták mondták, hogy hát persze, hogy ismerjük a dharmat, hogy ne ismernénk, Dharmaraj, Yamaraj, ő a mi urunk. So they began to explain, if someone commits bad activities, then they go to Yamaraj. If they commit good activities, if they're Krishna conscious, the Vishnudutas take them away. És elkezdik magyarázni, hogy igen, amikor valaki bűnös tettet hajt végre, akkor Yamarajhoz kerül, és ők viszik el, hogyha valaki Krishna tudatos és jó tetteket hajt végre, akkor a Vishnuduták. And Yamaraj oversees someone who's been naughty. És Yamaraj felügyel egy olyan személyt, aki nem megfelelően viselkedett. And they have to suffer for their activities, and Ajāmila is one such specimen. És el kell szenvednie a bűnös tetteinek a visszahatását, és Ajamila egy ilyen alany, akinek szenvednie kell. And it's described that these adharmic people, they're entangled in a network of reactions. És beszélnek arról, hogy egy ilyen bűnös személy a visszahatásoknak a hálójába bonyolódik. It's described like a silkworm which creates a cocoon from outside its own body. Úgy mesélnek erről, vagy azt a példát hozzák, mint amikor van a selyemhernyő, aki saját maga köré épít egy burkot. But that cocoon entangles a silkworm itself. De ez a burok, vagy ez a báb, ez saját magát a selyemhernyót fedi be, vagy burkolja be. So the Vishnudutas heard the Yamadutas and they said, yes, that's pretty accurate. És a Vishnuduták végighallgatják a Yamadutákat, és mondják nekik, hogy igen, amit mondtok, az megfelelő. The Yamaduta said, yeah, we know Dharma and Adharma, we know what it's about. Yamaduták megmondják, hogy igen, mi ismerjük a dharmát, tudjuk mi az adharma, tudjuk miről szól ez. And therefore, he's ours. Ezért ő a miénk. And they start to noose him. És akkor elkezdik így belasszózni. But the Vishnuduta say, no, no, no. There's one detail missing in De a your Vishnuduták understanding. mondják, hogy nem, egy dologról megfeledkeztetek.
you're forgetting the fact that at the very end of his life, he chanted the holy name of the Lord. Elfeledkeztek arról a tényről, hogy az életének a legeslegvégén az Úr szent nevét mondta. In an inoffensive state of mind, he chanted the holy names. A szent neveket mondta egy sértéstől mentes hangulatban, sértéstől mentes tudatban. So it's described that if one chants the holy name, maybe someone can read this in Hungarian. Valaki megtenné, hogy ezt felolvassa magyarul? Matipur. Aki az Úr szent nevét énekli, azonnal megszabadul tengernyi bűne visszahatásaitól, még akkor is, ha közvetve valami mástól tartott tréfából, pusztán a zenei hangzás kedvéért, vagy épp oda sem figyelembe teszik. Ezt a szentírásokat jól ismerő tudósok mind elfogadják. So the Vishnu Dutas began to explain the power of the holy name. A Vishnu dúták elkezdenek beszélni a szent név erejéről. Sanketyam, if you chant the holy name, but intending to indicate something else. Hogyha valaki énekli a szent nevet, de úgy, hogy valami másra utal, vagy más okból kifolyólag. So for example, if someone names a dog Krishna, Például, hogyha valaki egy kutyát Krishnának hív, so they're calling their dog and saying Krishna, Krishna, és úgy hívja a kutyáját, és akkor is szólítgatja Krishna, Krishna, they get benefit. ez már a javukra válik. Parihasyam, if someone chants the holy name as a joke. Parihasyam, hogyha valaki viccből mondja a szent nevet. So when we go out to do Harinam, Amikor kimegyünk harinámozni, there's always people who come along and they say Hare Krishna, you know this. akkor vannak emberek, akik mindig így oda csapódnak, és akkor így mondják Hare Krishna, And they don't pronounce it properly and they're doing it as a joke without any intention to call out the Lord. ők ezt nem megfelelően ejtik ki, inkább csak viccből, nem azzal a szándékkal, hogy megszólítsák az Urat. Great benefit. De hatalmas eredmény van nekik ebből. Then there's Stobam. Stóban. If someone, just as a musical, because it sounds so nice. Hogyha valaki csak azért mondja, mert hogy zeneileg jól hangzik. Sometimes devotees, sometimes individuals chant because it sounds nice. Sometimes devotees may hear because it sounds nice. Still, they get benefit. Néha vannak olyan egyének, akik csak azért éneklik a mantrát, mert jó a hangzása, és vannak bakták, akik ugyanezt teszik, de ez még mindig a javukra válik. Not the topmost benefit. Nem a legmagasabb eredményt The adja, point is they still get great benefit. de a lényeg az, hogy még mindig nagyon komoly eredmény lesz belőle. And then Helanam, neglectfully. Hélanam elhanyagolva, nem törődő módon. So if an individual is chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Neglectful to Krishna. Hogyha nem odafigyelve, vagy hanyag módon Krishna felé fordulva énekli valaki a Did it look familiar a little bit? Ez egy kicsit úgy ismerősnek hangzik. That kind of chanting, Még ez a fajta éneklés is there's benefit. ad hasznot. So the holy name in this age, Hare Nam Eva Kevalam, Kalo, Nashtyeva Gatiranyata. This is the key prime benediction and means for liberation in this age. Ebben a korban ez a legmagasabb rendű áldás, ami a legnagyobb eredményt adja. And simply by chanting this name, millions and millions of sins are eradicated. És pusztán attól, hogy valaki ezeket a neveket énekli, akkor millió és milliónyi bűntől szabadul meg. But eradicating our sins is the least of our concern, actually. De eltörölni a bűneinket, ez a legutolsó aggodalom, nem emiatt aggódunk. A devotee who's concerned with pure devotion isn't concerned with sin. Egy olyan bakta, akit a tiszta odaadás érdekel, ő nem foglalkozik a bűnökkel. Their concern rather is to develop devotion to the Lord. They consider? Their focus or consideration is rather to develop devotion to the Lord. Az ő fókuszukban, vagy az ő figyelmük középpontjában az áll, hogy ébresztenek magukban odaadást az Úr iránt. So the Vishnu Dutas explain to the Yamadutas, you've made a mistake, he's ours. He gets a get out of jail free card if you ever played Monopoly.
He gets a get out of jail free card in Monopoly. Monopoly? Szóval akkor a Vishnu-duták mondják a Yama-dutáknak, hogy erről a dologról elfeledkeztetek, szóval neki van egy ilyen különleges Jolly Joker kártyája, mivel Monopoly játékban van ilyen, amivel ki tudsz jönni a börtönből, és akkor ő neki ott van ez a lap. Who's played Monopoly? Ki játszott már Monopolyt? Okay, some of you, yeah? Yeah. Okay. Anyway, there's a new game out, every town and village. Van egy új társasjáték, minden faluban és városban ez a címe. Which is the equivalent, the Krishna conscious equivalent of Monopoly. Ami a Monopolynak egy Krishna tudatos megfelelője. Recommended. Javasolt. Because he didn't chant with pure love. Azért, mert nem tiszta szeretettel mondta a nevet. He wasn't a pure devotee. Nem volt egy tiszta bakta. But he chanted the name offenselessly. De sértés nélkül énekelte a nevet, mondta a nevet. And therefore he was given a reprieve. Ezért akkor így megmenekült. Ajāmila was given a second chance. Ajāmila kapott egy második esélyt, második lehetőséget. He thanked the Vishnu-dutas. Megköszönte a Vishnu-dutáknak. He was a devotee basically, and therefore the Vishnu-dutas allowed him to go on and have another life, a new life, a second chance. Szóval igazából bakta volt ő, szóval értette, és akkor megköszönte a Vishnu-dutáknak, akik megengedték neki, hogy akkor kapjon egy második esélyt, folytathatta az életét. Sometimes individuals describe that they have a near-death experience. Hallhatunk arról, hogy vannak olyan személyek, akiknek van halálközeli élményük. And they see these kind of monster-like personalities there. És látnak ilyen szörnyszerű alakokat. They're the Yamadutas. Ők Yamaduták. And it's life-changing. És ez egy olyan tapasztalás, ami valakinek meg tudja változtatni az életét. It strikes fear into the heart. Mert félelmet kelt a szívben. They realize I have to reform myself. És rádöbbent valakit arra, hogy meg kell változnom. So this was also a real wake-up call for Ajāmila. Ajāmila számára ez egy igazi ébresztő volt. In his next life he went to Haridwar. Következő életében elment Haridvárba. Yeah, it's in the foothills of the Himalayas. Ez a Himalája lábainál van ez a hely. And he engaged in devotional service. És odaadó szolgálatot végzett. And at the end of that life the Vishnu-dutas came. Annak az életnek a végén jöttek a Vishnu-duták. This was a much happier, less contentious situation. Ez egy sokkal boldogabb, kevésbé intenzív helyzet volt. And they took Ajāmila back to Vaikuntha. És visszavitték Ajāmilát Vaikuntára. He received a spiritual body. Kapott egy lelkitestet. And lived happily ever after. És boldogan élt, amíg meg nem halt. And then the Yamadutas, they go back to Yamaraj. És a Yamaduták pedig visszamennek Yamarácshoz. And they want to know, hey, what's going on? És meg akarják érteni, hogy mi folyik itt. We've been in this job for ages and ages. Évek óta csináljuk ezt a melót. But we never had any experience like this before. De ilyen tapasztalatuk sosem volt még korábban. Please explain. Kérlek, magyarázd el. You know, we thought we were acting under your instruction. Úgy tudtuk, hogy a te iránymutatásodnak megfelelően cselekszünk. There was this terrible guy who did so many sinful things. Itt volt ez a szörnyű fickó, aki annyi bűnt elkövetett. But the Vishnu-dutas came. De jöttek a Vishnu-duták. And they were more powerful than us. És erősebbek voltak nálunk. And they took him away. És magukkal vitték. And who is there someone higher than you, Yamaraj? Van valaki, aki fölötted áll, Yamaraj? Is there someone who's controlling things, who's superior to Yamaraj? Is that possible? Lehetséges az, hogy van valaki, aki irányít dolgokat, és Yamaraj fölött állna? So Yamaraj said yes. Yamaraj azt mondta, igen. Actually, I'm just a servant. Mondta, hogy igazából én csak egy szolga vagyok. Who's higher than me, you asked? Kérdeztétek, hogy ki magasabb rendű nálam? Krishna, Vishnu, Narayan is higher than me. Krishna, Vishnu, Narayan fölöttem áll. He controls everything. Ő irányít mindent. He decides what dharma is. Ő dönti el, hogy mi a dharma. Bhagavatam says, Dharmantu sakshat bhagavat pranitam. The principles of dharma are established not by any person, but by the Supreme Lord. A dharmának az elveit nem egy
közönséges élőlény dönti el, hanem a legfelsőbb Úr. There are many great, eminent personalities in the world, but none of them create dharma. Nagyon sok kiváló személyiség van ebben a világban, de egyikük sem hoz létre dharmát. Everyone follows dharma and maybe they administer dharma, but no one creates dharma. Sokan követik a dharmát, van akik betartatják a dharmát, de nem hoznak létre dharmát. Yamaraj said, maybe you think I'm a great personality. Lehet, hogy azt gondoljátok rólam, mondja Yamaraj, hogy egy nagy személyiség vagyok. But actually there are many great personalities. De igazából sok nagy személyiség van. That's humility. Ez alázat. You have servants, but you tell them actually there are many great people. I'm just one. Vannak szolgái, de akkor csak mondja nekik, hogy sok nagy személyiség van, én csak egy vagyok közülük. So then Yamaraj, he explains this verse which is famous, the 12 Mahajan verse. És akkor Yamaraj elmondja ezt a verset a 12 Mahajanról, ez egy nagyon híres vers. Swayambhur Narada Shambhu Kaumara Kapila Manu Pralada Janaka Bhishmo Balir Vayasakir Vayam. So there are 12 Mahajans. 12 Mahajan van. Number 1, Swayambhu, Ott van Swayambhu, means Lord Brahma. ez Úr Brahmára utal. Self-born, Aki Swayambhu. Swayambhu, hogy önmagából született, vagy önmagától született. Narada, Narad Muni. Narada Muni. Shambhu, Lord Shiva. Úr Shiva. Kumara, the 4 Kumaras. A 4 Kumára. Then Kapila, Kapila. this is Lord Kapila, the son of Devahuti. Úr Kapila, a Devahutinak a fia. Manu, Manu. Swayambhuva Manu. Swayambhuva Manu. Prahlad, Prahlad. Janaka, this is King Janak, Sita's father. Janaka, Szítának a férje. Bhishma, Bhishma Dev. Bhishma nagyatya. Balir, Bali Maharaj from the 8th canto. Bali Maharaj a 8. énekből. Vayasaki, anyone know who Vayasaki is? Yes. Shukadev Goswami. Sukadeva Goswami Vayasaki. Who's Vayam? És ki a Vayam? Me. Myself. Means not me, Yamaraj. Ez Yamaraj, magára mondja. Once the devotee said to Prabhupada, I've said this one before, I know, they said, but I like it. They said to Prabhupada, Prabhupada, you're the 13th Mahajan. Szeretem ezt a történetet, lehet, hogy mondtam már korábban, de most megismétlem. Egyszer a bakták mondták Prabhupádnak, hogy Prabhupád, te vagy a 13. Mahajan. 12 great Mahajans, Shastra talks about them all the time. The devotee wanted to glorify Prabhupada. Prabhupada, you're the 13th Mahajan. Bakták akarták dicsőíteni Srila Prabhupádot, és mondták, hogy igen, van ezek 12 Mahajan, akiket a Szentírásról dicsőítenek, de te vagy a 13. Mahajan. Prabhupada said, very good, now you become the 14th Mahajan. Mondta, nagyon jó, de akkor legyen belőled a 14. So we hear about all these great, wonderful personalities. Szóval hallunk ezekről a csodálatos, nagyszerű személyiségekről. But they're not there for show. De nem azért vannak, hogy csak úgy kirakatba legyenek. It's not there just to make a nice story. Nem csak azért vannak ők, hogy akkor jól hangozzon egy történet. These personalities have to act as our role models. Ezeknek a személyiségeknek kell, hogy a példaképeinké váljanak. You know, a young boy will have football players plastered over his wall. Ugye egy fiatal srácnak akkor focista sztárok vannak a falán, a szobájának a falán kiplakátozva. Or, you know, movie stars, you know, whatever. Vagy filmszínészek, vagy akárki. Bhagavatam is filled with role models. A Bhagavatam tele van példaképekkel. These have to be the personalities we meditate on, pray to, and aspire to become like. Nekik kell lenni azoknak a személyiségeknek, akiken meditálunk, akikhez imádkozunk, és próbálunk olyanokká válni, mint ők. So then Yamaraj began to explain to Yamadutas the power of the holy name. Yamaraj elkezd beszélni a Yamadútáknak a szent név erejéről. That yes, Ajāmila was taken away by the Vishnu-dutas because he chanted this name. Igen, Yamaraj mondja, hogy akkor Ajāmilát a Vishnu-duták azért vitték el, mert az Úr szent nevét mondta. So this was the first holy name retreat. Ez volt az első szent név retreat, vagy beszélgetés. You know, these days there are nice holy name retreats, you know, 2 days, 3 days, 2 weeks, you know, wonderful immersions into the holy name. Napjainkban ugye vannak ilyen elvonulások, amikor a szent név van a középpontban, egy hétvége, egy hét, és akkor úgy mélyére lehet menni ennek a témának. It's not a new idea, Yamaraj began this.
It's not a new idea, Yamaraj began this. Ez nem egy újkori elképzelés, ezt Yamaraj kezdte el. So, the holy name and the power of the holy name is described in great detail throughout Shastra. This section should be studied. A Szent Név dicsőségéről nagyon sok helyen beszél a sásztra, és ezt a részt nagyon mélyen kell tanulmányozni. Srila Prabhupada explained that it took him 30 years to perfect his chanting. Srila Prabhupada meséli, hogy neki 30 évbe telt, hogy tökéletesítse a dzsapázását. He said 95% of our advancement comes from chanting of the holy names. Azt mondja Prabhupada, hogy a fejlődésünknek a 95%-a abból jön, hogy a Szent Nevet énekeljük. It's the most important activity. Ez a legfontosabb tevékenység. So when we're chanting, we have to take it very, very seriously. Amikor énekeljük a Szent Nevet, ezt nagyon komolyan kell venni. So I'll reflect on that a little more in a moment. Vishnu Chakravarti Thakur explains. Fogok még erről beszélni nem sokára, de Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, The meaning and the significance of this pastime for us. hogy mi a jelentősége számunkra ennek a keftelésnek. Even though Ajāmila chanted to indicate his son and not the Supreme Lord, not Krishna. Habár Ajamila azért mondta az Úr nevét, hogy a saját fiát szólítsa, nem a legfelsőbbre gondolt. Even though Ajāmila chanted not throughout his life, but only at the very end of his life. Annak ellenére, hogy Ajamila nem egész életébe ismételt az Úr szent nevét, csak az életének a legvégén. Even though Ajāmila's life was full of sinful És activities. annak ellenére, hogy Ajamila élete tele volt bűnös tettekkel. Even though he chanted without faith, Annak ellenére, hogy hit nélkül mondta a nevet. not to take shelter. Nem annak érdekében, hogy menedéket vegyen nála. Despite all of this, Mindezek ellenére Ajāmila was still saved. Ajamila ezek ellenére megmenekült. He was saved because he called out to the holy name without any offense. That's one important thing. Azért menekült meg, azért kapott menedéket, mert sértés nélkül mondta az Úr nevét. So the mentality, we have the 10 offenses to the holy name. Ugye van egy ilyen tendencia, és mi szoktuk ismételni a Szent Név ellen elkövethető 10 sértést. So he wasn't chanting in order to remove sinful acts. Szerintem annak érdekében mondta az Úr nevét, hogy ezzel elpusztítsa a bűnös tetteinek a következményét. Namno balad yasahi papa buddhi, to chant the holy names in order to relieve oneself of sinful life. That's not the mood that we chant with. Ugye nekünk sem szabad ebben a hangulatban énekelnünk a Szent Nevet, hogy megszabaduljunk a bűnös tetteink visszahatásai. He chanted innocently without any offensive mentality. Nagyon ártatlanul, mindenfajta sértő hangulattól mentesen mondta a Szent Nevet. And he chanted in a mood of desperation. És nagyon egy kétségbeesett, vagy nagyon eltökélt hangulatban mondta a Szent Nevet. So the name is so powerful that it rendered him free from the Yamadutas. Ennek a névnek olyan ereje volt, hogy ez megszabadította őt a Yamadutáktól. One name has a potency to eradicate unlimited sinful acts. Egyetlen névben benne van az a potenciál, hogy megszámlálhatatlan bűnös tettet But pusztítson you el. see, the name is very sensitive also. If you really study the offenses to the holy name, there are many details. It requires a very pure approach. De látjuk azt is, hogy a Szent Név nagyon érzékeny, szóval sok részlete vagy finomsága van annak, hogy hogyan lehet jól énekelni a Szent Nevet, sértésektől mentesen. What is in my mind when I'm chanting? Mi van az elmémben, miközben a Szent Nevet mondom? What is my purpose in chanting the holy names? Mi a célom a Szent Név éneklésével? I want to chant to please Krishna. Azért akarok énekelni, hogy elégedetté tegyem Krishnát. I just want to chant and hear Krishna's wonderful, beautiful holy names. Csak akarom énekelni Krishna nevét, hogy halljam Krishnának a csodálatos, elragadó szent nevét. Sorry, just going back to Vishnu Chakravarti Thakur. Visszatérve Vishwanath Chakravarti Thakurhoz. So Ajāmila chanted in so many ways insufficiently. Szóval különböző szempontokból mérlegelve Ajamila éneklése nem volt megfelelő. So if Ajāmila chanted and got benefit, even though he was referring to his son, Szóval Ajamila még akkor is, hogyha a fiát szólította, akkor is kapott kedvezőséget. imagine how much benefit we get if we chant indicating the Lord.
Képzeljétek el, hogy nekünk milyen előnyünk vagy javunk válik ebből, hogyha az Urat megszólítva mondjuk ezeket a neveket. If Ajāmila got so much benefit by chanting just at the point of death, Hogyha Ajāmila ilyen eredményt ért el azzal, hogy csak az élete legvégén mondta az Úr nevét, then imagine how much benefit we get if we chant throughout our lives. akkor képzeljétek el, hogy mit kapunk mi akkor, hogyha egész életünkben az Úr szent nevét énekeljük. If Ajāmila got so much benefit despite having lived such a sinful life, Csak hogyha Ajāmila ilyen eredményt ért el, ha bár egész életében nagyon sok bűnt követett el, imagine how much benefit we get if we live a sinless life. csak képzeljétek el, hogy mi milyen eredményt fogunk kapni, hogyha egy tiszta életet élünk. If Ajāmila got so much benefit whilst chanting without any real faith, Képzeljétek el, hogy Ajāmila hit nélkül énekelte a szent nevet, de hogy milyen eredményt kapott belőle. then imagine how much benefit we will get if we chant with faith. Csak képzeljétek el, hogy nekünk mi jár akkor, hogyha hittel énekeljük a szent nevet. So the Acharyas conclude that the chanting of the holy name is so potent, and we should take to this with great faith and devotion. Szóval az ácsárják konklúziója, egyetértenek abban, hogy a szent névnek hihetetlen potenciálja van, hogyha hittel és tisztán énekeljük. How to chant? Hogyan énekeljük az Úr szent nevét? In short, Röviden. number one method. Először is mi a módszer? We have to avoid inattentive chanting. El kell kerülnünk a figyelmetlen éneklést. We have to be very present. Jelen kell lennünk a dzsapázásban. Prioritize chanting. Priorizálni kell, előtérbe kell helyezni más dolgokhoz képest az életünkbe a szent név éneklését. Good posture, Jó testtartással, a straight back really makes a difference. amikor valaki egyenes háttal énekli a szent nevet, az meglepően nagy különbség. And we have to pronounce És the ki holy kell name. ejtenünk a szent nevet megfelelően. We have to hear all 32 syllables. Minden 32 szótagot hallanunk el. So we have to do all of the external things possible to make sure that our chanting is good. Mindenfajta külsődleges szempontnak meg kell felelnünk, hogy meggyőződjünk arról, hogy megfelelő a szent név éneklés. Then there's the mood that we chant with. Aztán ott a hangulat, hogy milyen hangulatban énekeljük a szent nevet. One step deeper. Ez már egy mélyebb szintje. Along with being attentive, there is a mood that goes with chanting. A figyelmesség mellett van egy másik szempont, vagy egy másik hangulata is a dzsapázásnak, a szent név éneklésnek. Chanting is not just about picking up the bead bag and doing a bit of shnick shnick ram ram. Ugye a dzsapázás az nem csak arról szól, hogy így felkapjuk a zsákunkat, és akkor így valamit eldarálunk. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram. So there's a mood that goes with chanting. Van egy hangulat, aminek társulnia kell a szent név énekléshez. There's an approach to life. Van egy hozzáállásunk, egy megközelítésünk az élethez. Prabhupada emphasized Narada Pisunichena Tarori Vasa Hishnuna Amani Namanadena Kirtaniya Sada Hari. If one is tolerant like a tree, Hogyha valaki, Prabhupád hangsúlyozta ezt a dolgot, hogyha valaki türelmes, mint egy fa, vagy toleráns, mint egy fa, tolerant like a blade of grass, humble like a tree. Olyan toleráns, mint egy fűszál, és alázatos, mint egy fa. Offering respect to all others. Mindenkinek felajánlja a tiszteletét és hódolatát. And expecting no respect in return. És nem vár el megbecsülést, tiszteletet másoktól. Offering all respect to others, but expecting no respect in return. That's tough. Minden tiszteletet adni másoknak, de nem várni el megbecsülést másoktól, ez egy nehéz dolog. Then Kirtaniya Sada Hari. Then one can chant the holy names of the Lord incessantly, constantly, effortlessly. Akkor válik képessé valaki arra, hogy folyamatosan, nagyobb erőfeszítés nélkül tudja énekelni a szent nevet. So we have to be prideless, respectful, tolerant and humble. Szóval meg kell szabadulnunk a büszkeségtől,
tisztelettel kell, béketűrően és alázattal énekelnünk a These Szent Nevet. qualities have to become a part of us. Ezeknek a tulajdonságoknak be kell épülniük a szívünkbe, részünké kell váljanak. If you're chanting for 2 hours, then you also have to consider what am I doing for the rest of the 22 hours in my day. If you're chanting for 2 hours, then the question is also what am I doing in the other 22 hours. Hogyha valaki dzsapázik 2 órát egy nap során, akkor a kérdés felmerül, hogy a másik 22 órában mihez kezd magával. We have to look to cultivate these qualities not just while we're chanting, but in our everyday lives. Keresnünk kell a lehetőséget, hogy ezeket a tulajdonságokat hogyan tudjuk kultiválni és gyakorolni, nem csak akkor, amikor dzsapázunk, hanem az egész napunk So során. that this mood, this mental attitude becomes a natural part of us. Szóval, hogy ez a hangulat, ez a mentális attitűd, hozzáállás, ez a részünké váljon. So then when we're looking to chant Hare Krishna, Szóval amikor éppen Hare Krishnát akarunk énekelni, it's not an uphill battle trying to be in this mood. This is just me. akkor ez nem szabad, hogy egy ilyen végtelen, elkeseredett küzdelem legyen, hogy próbálunk ebbe a hangulatba kerülni, hanem ez csak mi vagyunk. Szóval el kell jutni addig a pontig. And if we learn to get the method and the mood right, then we can enter into the mellow. És hogyha meg tudjuk tanulni megfelelően a módszert, és elsajátítjuk a hangulatot, akkor megkapjuk az ízt. If we learn how to chant with absorption, with focus, Hogyha megtanulunk elmélyülten, fókuszáltan csapázni. we chant where there's nothing else in the universe. Úgy csapázunk, minthogyha azon kívül nem létezne semmi más az univerzumban. Then gradually the holy name unfurls. The lotus of the holy name unfurls. Shreya Kairva Chandrika Vitaranam. Akkor fokozatosan a Szent Név lótusza kitárul, feltárja magát előttünk. And through that kind of absorption, És egy Krishna ilyenfajta elmélyülés által Krishna reveals himself through the holy names. Krishna feltárja magát a Szent Név által. And we begin to experience the mellows or the taste of the holy name. És elkezdjük megtapasztalni a Szent Névnek az ízeit. And so attentive chanting of the names will then reveal the qualities of the Lord. Szóval a Szent Név figyelmes éneklése fel fogja számunkra tárni az Úrnak a tulajdonságait. The qualities will automatically appear. Ezek a tulajdonságok automatikusan megnyilvánulnak. And the form will automatically appear. Aztán a forma automatikusan megnyilvánul. And the pastimes of the Lord will automatically appear. És végül az Úrnak a keftelései megnyilvánulnak automatikusan. Like I said, we could speak in a lot more detail on these topics. Ahogy említettem korábban, sokkal mélyebben beszélhetnénk ezekről a Hopefully at some témákról. point we will. És bízom benne, hogy eljön ez az idő, amikor fogunk is. And this is the result of real chanting. Ez az eredménye az igazi dzsapázásnak. Rupa Goswami gives us a little insight into the experience of chanting Hare Krishna. Rupa Goswami ad számunkra egy pici betekintést, bepillantást abba, hogy mit jelent a Szent Névnek az igazi, valódi éneklése. Tunde tundavanira timbitanute tundavali labdhe cheta karna kroda kadambini gatayate karnar bude vyaspriham cheta prangana sangini vichayate sarvendriyanam kritim no jane janita kiyad biramrite krishneti varnam dvai. Who knows how much nectar there is in these syllables, just Krishna. Ki tudhatja egyáltalán, hogy mennyi íz rejlik ezekben a szótagokban, ezekben a nevekben, hogy Krishna. And over time, as one chants, this verse and this meditation begins to take on more and more meaning in one's life. És amikor az ember kitartóan énekli az Úr szent nevét, rendszeresen dzsapázik, akkor ez a vers és ennek a tartalma egyre jobban élővé válik. Someone to read this. Ki szeretné felolvasni? Zoli Prue, can you read nice and loud? Nem tudom, mennyi nektár áradhat ebből a két szótagból Krishna. Amikor Krishna szent nevét énekeljük, úgy tűnik, táncra perdül a szánkban, így aztán sok-sok szájra vágyunk. Amikor ez a név behatol fülünk nyílásába, millió és millió fület szeretnénk.
és amint szívünk udvarában járja táncát a szent név, felülkerekedik elménk működésén, és ettől minden érzékünk mozdulatlanná dermed. If you've ever been in love, Ha voltatok már valaha szerelmesek, then it's such an absorbing experience. ez egy nagyon elmélyülő érzés, vagy egy magával ragadó érzés. Nothing else exists. Amikor valaki szerelmes, akkor számára semmi más nem létezik. And Rupa Goswami is in love with Krishna. He's in love with the holy name. Rupa Goswami, ő Krishnába szerelmes a szent névben. And when the holy name enters into his ears, he wishes he had millions and millions of ears. És amikor a szent név belép a fülén keresztül, akkor arra vágyik, hogy bárcsak millió és millió füle lenne. And when that name goes from the holes of the ears into the chamber of the heart, És amikor a szent név a fül kamráin, vagy a fül nyílásain keresztül bejut a szívnek a kamráiba, it renders all other senses inert. akkor az minden más érzéket megfagyaszt. Nothing else is working. Semmilyen érzék nem működik. It becomes so absorbed that he's not aware of his surroundings. Annyira elmélyül, annyira elmerül, hogy a tudatossága a külvilágról megszűnik. The only thing that exists is the individual and the name, Krishna. Az egyetlen dolog, ami akkor van, az az egyén és a szent név, ami Krishna. And that's meditation. Ezt hívják meditációnak. That's what we have to aspire for. Nekünk is erre kell törekednünk. And our lives have to be, our life has to be organized so that we can get to this state of chanting. És nekünk az életünket akkor olyan módon kell szerveznünk, és elrendezéseket tennünk benne, hogy eljussunk az dzsapázásnak erre a szintjére. We have to make choices in our life which facilitate us to get to this state of chanting. Olyan döntéseket kell hoznunk az életünkben, ami abban segítenek bennünket, hogy elérjük a dzsapázásnak ezt a minőségét. Because this is living. Mert ez az élet. This is what it means to live. Ezt jelenti az, hogy valaki él. And everything else in life may be duties, things we have to do in order to survive in this world, but all of that is in order to get to this. És mindenfajta más kötelesség és tevékenység, amit csinálunk az életben, amit kell csinálni ahhoz, hogy túléljünk, az ahhoz van, hogy ezt a szintet elérjük, vagy ezt tudjuk csinálni. This is the sum and substance of Krishna consciousness. Ez a Krishna tudatnak a veleje és a lényege. This is what it's actually all about. Igazából erről szól minden. There are so many other things going on. Annyi minden más dolog zajlik e körül. And they have their own position and importance. És megvannak ezeknek a más dolgoknak a helye és a fontossága az életünkben. So I'm not encouraging devotees to become irresponsible. Most nem arra bátorítok bárkit is, a baktákat, hogy váljon felelőtlenni az életében. And sometimes devotees get into all the controversies. Devotees get into all the controversies which are inevitable in a society of people in today's world. És néha a bakták nézeteltérésbe keverednek, ami elkerülhetetlen a mai világban egy adott közösségben. Sometimes devotees get lost in all of the apparent contradictions of Shastra which they're not qualified to understand maybe. Néha a bakták összezavarodnak a sásztra ellentétes kijelentései által, mert olyan dolgot olvasnak, amire lehet, hogy még nincs megfelelő képesítésük. There are so many potential things we can get stuck in. Annyi potenciális dolog van, amiben meg tudunk botlani, vagy aminél le tudunk ragadni. But this is actually what it's all about. De igazából minden erről szól. And if one has this in mind, that actually this is what I want, És hogyha valakinek az van a fejében, ott van a tudatában, hogy én ezt akarom elérni, everything else pales into insignificance. akkor minden más eljelentéktelenedik idővel. And we realize that I'm getting involved and I'm thinking about and meditating on and talking about so many other things which are of no real significance in the face of this. És akkor az ember idővel felismeri, hogy annyi dologhoz van közöm és kapcsolatom, és annyi dologba bonyolódok bele, aminek igazából nincs sok jelentősége, de ennek van. Obstacles
issues, problems, controversies are what we see when we take our eye off the goal. Ellenségeskedés, problémák, nehézségek, kihívások az, amit látunk akkor, hogyha levesszük a célról a szemünket. So that is the end of Ajāmila Kand. Ez Ajamila történetének a vége, vagy konklúziója. And we're moving on now Most folytatjuk egy másik történettel. to the story of Prajapati Dakṣa. Prajapati Daksa története következik. So, Shri Shri Dānitāya Vijay Gauranga ki. So after this wonderful rendition, Parikshit Maharaj is very inspired, he's very nourished. Hallva ezt a fantasztikus történetet, Parikshit Maharaj nagyon lelkessé válik. And he begins to summarize what he's learned. He's so inspired, he wants to speak. Okay, so in Canto 2, you talked about this, Canto 3, Canto 4, he summarizes everything he's heard. És akkor Parikshit Maharaj annyira lelkes, hogy elkezdi felidézni, vagy felismételni azt, hogy miket tanult második énekben, harmadik énekben, negyedik énekben, mondja a dolgokat. Sometimes it's inspiring for a speaker to hear what the audience has learned. Sokszor a beszélő számára nagyon lelkesítő hallani, hogy a hallgatóság mit tanult. And Shukadeva Goswami is enthused to hear what Parikshit has picked up. Shukadeva Goswami nagyon lelkes attól, hogy hallja, hogy Parikshit Maharaj mi mindent tanult. And then Parikshit asks more about Visarga. És akkor Parikshit Maharaj elkezd még többet kérdezni a viszargáról. There are 10 topics of the Bhagavatam. Ugye a Śrīmad-Bhāgavatamnak van fő 10 témája. 2:10:1 is the verse. 2:10:1 ez a versszám, ma ennek a versnek, ami leírja a 10 fő témát. Atra sarga visargascha sthanam poshnamutaya manvantareshánu kata nirodho muktirāśraya. 10 topics. A Bhāgavatam 10 fő témája. Canto 1 is... Az első ének miről szól? Anyone remember? Ki emlékszik? 3 years ago or something. 3 éve mikor A beszéltünk? long time. Régen. We spoke about how Canto 1 is about sadhana. No, Canto 1 is desperation, the mood with which we hear. Az első ének az a kétségbeesettségnek a hangulatáról szól, hogy hogyan kell hallanunk. Number 2, Canto 2 is about sadhana. A második ének az a szadanáról szól. Canto 3 is sarga, creation, primary creation. A harmadik ének az a teremtés, az elsődleges teremtés. And then Canto 4 is visarga, means secondary creation. A negyedik ének pedig viszarga, vagy másodlagos teremtés. Yeah, so that's the focus of the canto. Ez az éneknek a fő fókusza. And at the end of the 4th canto, we were hearing about the various descendants of Maharaja Tanupad. És a negyedik éneknek a végén hallottunk Uttanapádnak a leszármazottairól, Uttanapád Maharajnak. And Prachina Barishat was the king. És Prachina Barishat volt a király. And he was preached to by Narada Muni. És Narada Muni prédikált neki. And Narada Muni gives this allegory of Puranjan, etc. És Narada Muni pedig Puranjan Maharajnak az allegóriáján keresztül tanítja. That was November time that we went over that Ez section. november környékén volt, hogy ezekről a témákról beszéltünk. Prachina Barishat had 10 sons. Prachina Barishat Maharajnak 10 fia volt. They were called the 10 Prochetas. Őket a 10 pracsétának hívják. And we heard a little bit about the Prochetas. Kicsit hallottunk a pracsétákról. And then that story was kind of parked És akkor parkolópályára került ez a történet. at the very end of the 4th canto. A negyedik éneknek a végén. So now Parikshit Maharaj asks for that story to be continued. És Parikshit Maharaj most azt kéri, hogy folytatódjon az a történet. So we begin hearing again about the Prochetas. Szóval újra akkor a pracsétákról fogunk hallani. So in summary, what happens here? Szóval összefoglalva, mi történik itt? So Dakṣa, okay, so the Prochetas, they had a son. Szóval pracsétáknak volt egy fia, And that son was Dakṣa. és ez a fiú volt Daksa. Dakṣa, who we heard about at the beginning of the 4th canto. Daksa, az a Daksa, akiről a harmadik ének elején hallottunk. Same Dakṣa in the next life.
Ugyanaz a Daksa egy következő életében. So Daksa offended Lord Shiva. Daksa megbántotta, megsértette az úr Shivát. Sati committed suicide. Sati öngyilkosságot követett el. Huge fight. Hatalmas harc volt. Daksa is beheaded by Virabhadra. Virabhadra lefejezte Daksát. Gets the head of a goat. Megkapja egy kecskének a fejét. Eventually dies. Végül elhagyja a testét. And then at the end of the fourth canto. És So that's the beginning of fourth canto. End of the fourth canto. És akkor ez történik a negyedik éneknek az elején, és akkor a végén a negyedik éneknek. We hear about Daksha again. Akkor újra hallunk Daksáról. And he comes again and he's a son of the 10 Prochetas. Akkor újra eljön, mint a 10 Procheta fia. So that is the Daksha we're speaking about now. Szóval ő az a Daksa, akiről most beszélünk. So Daksha is a progenitor. Daksa, ő egy ősnemző. Means he wants kids. Ami azt jelenti, hogy gyerekeket akar. So we hear, just reconnecting, we hear about Daksha's birth prayers. Szóval most csak így felfrissítjük, ugye hallottunk így Daksa születéséről és imáiról. We hear about how his sons renounce. Halljuk azt, hogy a fiai a lemondást választják. Which is not what you want when you want your children to have kids. Amit az ember nem feltétlenül akar, hogyha azt akarja, hogy a gyerekeinek is legyenek gyerekei. But Narada Muni was a good preacher. De Narada Muni egy jó prédikátor volt. And then Daksha has daughters who then have children. És akkor Daksának lesznek leányai, akiknek majd lesznek gyerekei. So that is chapters 4, 5 and 6 of this 6th canto. Szóval ez a 6. éneknek a 4., 5., 6. fejezete. Okay, so it's very nice. This section's nice. Nagyon szép rész a Bhagavatamban. I mean, I find it nice at least. Nekem nagyon tetszik. Let's see if you do. Nézzük, hogy nektek is mennyire tetszik. So, okay, so the Prochetas, so they're the sons of King Prachina-Bharishat. Szóval ott van ugye Prachina-Bharishatnak a fiai. 10 Prochetas. A 10 Procheta. And their order is to procreate. És az ő kötelességük vagy feladatuk, amit kaptak, hogy nemzenek utódokat. Why is procreation such a topic? Ez a nemzés, ez miért egy ekkora téma? It's because there's sarga, there's creation, so the shell is created, the universe is there. Azért, mert amikor történik a teremtés, akkor a keret vagy a váz, a szvarga, az megvan. But there's no people. De nincsenek még az univerzumnak lakói, nincsenek emberek. Not just people, animals, there's no living entities. Még nincsenek élőlények az univerzumban. And so the duty of the first people is to procreate so that the universe can be populated. Szóval az univerzumban először megjelenő személyeknek a feladata a nemzés azért, hogy benépesítsék az univerzumot. And that is part of Visarga, the secondary creation. Ez a Visargának a része, ami a másodlagos teremtést jelent. So Daksha thinks, okay, well, so the 10 Prochetas, they have to have children. Sorry, the 10 Prochetas have to have children. A 10 Prachétának kell, hogy legyenek gyermekei. But as we heard at the end of the fourth canto, what do they do first? De ahogy hallottuk a negyedik éneknek a végén, mi az első dolog, amit tesznek? They go to build a solid foundation in spiritual life. Először meggyőződnek arról, hogy van egy szilárd alapjuk a lelki életben, és erre tesznek erőt. Bringing children into the world is a serious responsibility. Gyerekeket hozni ebben a világba, az egy nagyon komoly felelősség. And you have to give them good training. És kell, hogy jó képzést nyújts a gyerekeknek. How can you give children good training if you don't have good training yourself? Hogyan tud az ember megfelelő képzést adni a gyermekeinek, amikor saját maga sem képzett? You cannot give what you don't have. Nem tudsz adni valamit, ami neked nincs meg. So the Prochetas go to meditate and do austerities in the river for 10,000 years. Ezért a Prachéták elmennek a folyó mélyére 10,000 évre lemondásokat végezni. And there they met Narada Muni. Ott találkoznak Narada Muni. Narada Muni had just preached to their father, Prachina-Bharishat. Narada Muni éppen azelőtt prédikált Prachina-Bharishatnak az apukájuknak. Prachina-Bharishat was so inspired by Narada Muni that he left the kingdom, renounced, and there was no king.
Prácsina Barisatot annyira lelkesítette Narada Muni, hogy ott is hagyta az uralkodást, a birodalmát, és nem maradt király. So the Prochetas, they saw that the kingdom was just not being taken. They'd come out from the 10,000 years of meditation and everything is overgrown and uncared for. Amikor befejezték a 10 000 évnyi meditációjukat és kijöttek a vízből, akkor látták, hogy nincs vezetője a világnak, és csak minden elburjánzott. So how could people live? Hogy élhetnek így emberek? So they decided they had to take over the rulership of the kingdom. Szóval eldöntötték, hogy átveszik a birodalomnak az irányítását. And so they began to burn down all of the trees. Elkezdték felégetni a fákat. Yeah, we see here lots of burning going on. Ugye látjuk ott a háttérben, hogy sok égetés zajlik. They were very angry because things weren't taken care of properly. Elég dühösek voltak azért, mert nem volt a dolgokról megfelelően gondoskodva. So then Lord Brahma came and said, okay, oops, calm down. És akkor jön Brahma és mondja nekik, jó, nyugodjatok meg. Relax. Nyugi. We need some trees. Ezért valamennyi fára szükség van. Yeah, you can't burn all of the trees down. Nem égethetitek el az összes fát. So he said, you've obviously got a lot of fire in you. Látszik, nyilvánvaló, hogy mennyi tűz van bennetek. I'll give you a wife. Adok nektek egy feleséget. Her name was Marisha. Marisának hívták. And through Marisha, Daksa was born. És Marisán keresztül születik meg Daksa. So again, this is Daksa number 2. Ugye ez már a második Daksa. Yeah. So maybe the chart will help. Lehet, hogy így a táblázat fog egy kicsit So segíteni. this is cantos 3 and 4. Ez a harmadik és negyedik éneknek a felosztása. Yeah, and also into 5. We saw this a number of times. So Ugye ezt már egy párszor mutattam nektek. you may have some familiarity with it. Lehet, hogy már ismerős. Swayambhuva Manu, his main concern is procreation. Swayambhuva Manunak a fő feladata a nemzés. Devahuti, Ott van Devahuti. husband's called Hogy hívják a férjét? Kardama Muni. Kardama Muni. Then there's Akuti. Ott van Akuti. We don't hear so much about her. Róla nem hallunk olyan Just sokat. a mention. Csak említésszerűen. And then there's Prasuti. És ott van Prasuti. She's the wife of Daksha. Ő Daksának a felesége. So their goal is to have many, many children. Szóval akkor nekik sok gyermekük van. So then we remember about Daksha. I just mentioned how he was beheaded and then eventually he died. És akkor emlékezzetek vissza, mit mondtam Daksáról, hogy ugye levágták a fejét, és akkor végén ugye elhagyta a testét. Most of the 4th canto was a descendants of Uttanapad. A negyedik ének leginkább Uttanapádnak az utódairól szól. Uttanapad's son is Uttanapádnak hogy hívták a fiát? Dhruva. Dhruva. Ő volt Dhruva. And then we hear about many personalities. Vena is in Aztán the line. hallunk sok személyiségről, Vénáról, Prithu Maharaj. Prithu Maharajról, And then Prachina Barisha. aztán ott van Prácsina Barisat, And then the 10 Prochetas. és akkor ott van a 10 Pracheta. So in this Uttanapad's line, Daksha number 2 comes. Uttanapád vonalában jelenik meg Daksa második életben. Same family, Ugyanaz a család, but I guess, when there's a beginning, then it's all going to be the same family, really. igazából persze, hát egyértelmű, hogy egy család, hát onnan indul minden föntről. So Daksha's husband of Prasuti then took birth further down in the line of Uttanapad. Szóval Daksa, Prasutinek a férje, később Uttanapád vonalában jelenik meg. So that is the Daksha we're speaking about here. Szóval ez az a Daksa, akiről itt beszélünk. So Marisha and the 10 Prochetas, they gave rise to Daksha. Marisha és a 10 Pracheta, tőlük születik meg Daksa. And Daksha wanted children. Daksa gyerekeket akart. He first performed great penances and austerities. Először komoly lemondásokat és vezekléseket végzett. This is a fun, I say this almost every week, it seems. Úgy tűnik, hogy minden héten ugyanezt a dolgot ismétlem. And it's just part of Vedic culture. Mert ez a védikus kultúrának a része. To take time out to learn to control the mind and senses. Hogy az ember időt szentel annak, hogy megtanulja uralni az érzékeit és az elméjét. And to train the consciousness
to be God conscious. És hogy képzi a tudatát arra, hogy az a tudat Isten tudatos legyen. And it's not described that they do this alongside their job or they do it alongside their education. They take time out for this. És ez ugye nem úgy olvasunk erről, hogy mindezt úgy csinálják, hogy akkor így munka mellett, hanem erre nagyon komoly időt szentelnek, nagyon komoly időt szánnak, külön időt. And Daksha's goal is to get the favor of the Lord. És Daksának a célja elnyerni az Úrnak a kegyét. His meditation is, unless I please the Lord, then I won't be successful in any of my endeavors. Azt gondolja, hogy ha nem tudom elégedetté tenni az Urat, akkor bármilyen törekvésem kudarcba fullad. So Daksha chanted what's called the Hamsa-guhya prayers, ancient prayers. Daksa elmondja a Hamsa-guhya imákat, amik nagyon ősi imák. And in that way, the Lord was contented. Contented. Happy. És akkor ilyen módon az Úr elégedetté válik vele. So then the Lord appears. Az Úr megjelenik. And he says, Daksha, I know what you want. Daksa, azt mondja neki, Daksa, tudom, hogy mit szeretnél. You want children. Gyerekeket. So I will arrange for you to have a wife. Ezért el fogom rendezni a számodra, hogy lehessen egy feleséged. That wife's name was called Asikni. Asikninek fogják hívni a feleséget. And together they had many children. És együtt nagyon sok gyermekük születik. He said she'll be a very good wife for you, a very good partner, and through her union with her, you will be very successful in your endeavors. Azt mondja neki Brahma, hogy egy nagyon megfelelő és hozzád illő feleség lesz, és kettőtök egyesüléséből rengeteg gyermeketek születik majd. So, number one, Daksha and Asikni, the first round, they had 10,000 children. Első körben Daksának és a feleségének 10,000 gyermeke születik. 10,000 boys. 10,000 fiú. They're called the Haryashvas. A Haryashváknak hívják őket. And they get training. Megkapják a képzést. Surprise, surprise. Meglepetés. What do? Mit csinálnak? They go to do austerities. Elmennek lemondásokat végezni. Daksha is over the moon. Daksa, hogy mondják, madarat lehet vele fogadni. Yeah, he's so happy. He's got 10,000 sons. Annyira boldog, 10,000 fia született. And he thinks, okay, and they'll all get married, and they'll all have so many sons, and in that way, my job, my life's mission will progress. Gondolja, hogy oké, van 10,000 fia, mindannyian megházasodnak, mindannyian akkor majd gyermekeket nemzenek, és akkor így a kötelességemnek eleget tudok tenni. So many living entities will populate the universe. Annyi élőlény fogja így benépesíteni az egész univerzumot. But before they take the grahastha life, they go to do some training. De mielőtt belefognának a családos életbe, akkor elmennek képzést kapni. Austerities and penances. Elmennek lemondásokat és vezekléseket végezni. Purification of the heart. Hogy megtisztítsák a szívüket. Developing God consciousness. Hogy Isten tudatot fejlesztenek ki magukban. And in this way, Daksha's hope is that they will give rise to very potent offspring. És Daksa abban reménykedik, hogy ezáltal nagyon jó utódok fognak születni. Just as they were coming to the end of their training, amikor a képzésük vége felé járnak, Narada Muni came along. Narada Muni jelenik meg. Narada Muni pops up everywhere. Narada Muni mindenhol felbukkan. In the Bhagavatam, a Bhagavatamban, but across the Vedic literatures. De az egész védikus irodalomban számtalan helyen. He just pops up and he's powerful. Csak így megjelenik, és nagyon nagy befolyása van, nagyon nagy ereje van. When I was young, Narada Muni was portrayed as sort of in what I'd read and been exposed to. He was portrayed as a bit of a bumbler, a bit clumsy, not very intelligent. Amikor fiatal voltam, és így olvasgattam, akkor azt a benyomást adták azok a művek, amikkel találkoztam, hogy Narada ő egy nem túl intelligens, ilyen utazgató ember. But that's not the case. De nem ez a helyzet, nem ez a valóság. Narada Muni is extremely intelligent. Narada Muni hihetetlen módon intelligens. Very, very capable.
nagyon képesített. He's the best preacher in the history of the universe. Az egész univerzum történelmének ő a legjobb prédikátor. The best there is, the best there was, the best there ever will be. Ő volt a legjobb, ő most a legjobb, és a legjobb, aki valaha lesz. So he saw these boys, 10,000 boys. Látta ezeket a fiúkat, ott volt 10 000 fiú. Thought this will be a good catch. Gondolta, na, őket elkapom. And he started to preach to them. És elkezdett nekik prédikálni. He said, you're so clean, so pure. Mondta nekik, hogy annyira tiszták vagytok, annyira emelkedettek. Talking to you, I can see you're so knowledgeable and dharmic. Amikor így beszélek veletek, akkor látom, mennyire dharmikusak vagytok, mennyi tudásotok van. You're so peaceful in mind, Nagyon nyugodt az elmétek, so self-controlled. nagyon érzékkontrolláltak vagytok. You have all good qualities. Minden jó tulajdonsággal rendelkeztek. What's your plan? What are you going to do now? Mi a tervetek? Mit fogtok most kezdeni magatokkal? So they explained that, we've been sent here by our father, Daksa, we've come to do some training, and then we're going to get married and have children, normal. És akkor elmesélték, hogy igen, apukánk Daksa küldött ide, hogy kapjunk képzést, de akkor majd hazamegyünk, családunk lesz, és akkor gyerekeink lesznek. Narada looked at them. Narada rájuk nézett. Are you sure? Biztos vagy ebben? Biztosak vagytok ebben? Are you sure that's the best thing for you to do? Biztosak vagytok ebben, hogy ez a legjobb dolog a számotokra? And then he gave this allegorical tale, similar to how Narada Muni preached to Prochetas Barishat. És akkor egy allegorikus történetet mesél el, hasonló módon, ahogy Prácsina Barisat király tanította. Canto 6, chapter 5, read it. És 6. ének 5. fejezet. We don't have time right now. Nincs időnk arra, hogy beleolvassunk. But he gave them this whole story. De egy egész történetet mesél el nekik. And through this, they were just so inspired to renounce. És ezáltal hihetetlen inspirációt kaptak arra, hogy lemondottá váljanak. And he just said, why do you want to get entangled? Csak mondta nekik, hogy miért akartok belebonyolódni a világba. Just keep life simple. Csak maradjatok egyszerűek az életetekben. It's dangerous. Mert a világ veszélyes hely. Married life is dangerous. A házas élet nagyon veszélyes. You could be captured by the material energy. Az anyagi energia el tud kapni benneteket. Don't go there. Ne menjetek oda. You're heading for success. Most éppen a siker felé vezető úton vagytok. The whole world is at your feet. Ez egész világ a lábatok előtt hever. You can do anything. Bármit megtehettek. But don't, basically the philosophy is, if it ain't broke, don't fix it. Ugye alapvetően az elv, hogy ha valami nem romlott el, akkor nem kell megjavítani. And he just said, embrace renunciation fully. Just do it. Csak adjátok át magatokat az önmegvalósításnak, a lemondásnak. And the Hariyash was just looking at Narada Muni, and they would say, wow. És a hajrásvák pedig csak így nézték rá, de amúgy is így el voltak ámulva teljesen. Oh. And and they're just thinking, we want to be like him. És csak azon gondolkoztak, hogy olyanok akarunk lenni, mint ő. I remember when I was working, and I heard some brahmacharis, and I heard them speaking about Krishna consciousness. Emlékszem arra az időre, amikor én dolgozó ember voltam, és csak hallottam brahmachárikat beszélni a Krishna tudatról. And I just thought, what am I doing with my life? És csak így elgondolkoztam magamba, mi a fenét csinálok az életben? I want to be like them. Pont olyan akarok lenni, mint ők. Free to practice Krishna consciousness. Szabad, olyan értelemben, hogy szabadon tudjam gyakorolni a Krishna tudatot. Free of attachments. Mindenfajta ragaszkodástól szabad szeretnék lenni. Simple life dedicated to God. Egyszerű élet, ami Istennek szentelt. What could be better? Ennél mi lehet jobb? It's not that simple. Nem ennyire egyszerű. It's not that easy. You can't just change your location of living and the color of the cloth that you're wearing, and then it all changes. It's not that simple. Nem ennyire egyszerű, szóval a változás az nem az, hogy az ember csak lecserél ruháját és a lakhelyét, és akkor már meg is történt a változás. But Narada Muni is potent. De Narada Muni, ő nagyon potent, nagyon nagy felhatalmazása. And in one preaching session, he changed the hearts of these 10,000 boys, and they all became sannyasis. És egyetlen beszélgetés során ennek a 10 000 brahmacsárinak megváltoztatta a tudatát, az elmét, és mindannyian szannyászivá váltak. It's a good preaching session. Ez egy jó prédikálás volt.
So the 10,000 Haryashvas all renounced. Ez a 10,000 hajrasva, ők mind lemondott rendbe léptek. When Dakṣa heard this, Amikor Daksa ezt hallotta, his temper. akkor a dühe az... We hear from the fourth canto, beginning of the fourth canto, Dakṣa has a temper. A 4. énekben hallhatunk arról, hogy Daksának van egy temperamentuma. Dakṣa number 2 is no different. Második Daksa, a második születésben sem különbözik az He elsőtől. said, this is my service. Ez az én szolgálatom. My seva is to procreate. Ez a szolgálatom, hogy utódokat nemzek. And my beautiful, wonderful, shiny faced sons. Az én csodálatos, ragyogó arcú fiacskáim. Look what he's done to them. Mit csinált ez velük? He's got them all in saffron. Mindegyiket sáfrányba öltöztette. And they were going to help me. Nem fognak nekem segíteni They a were the answer szolgálatomban. to all my problems. Ők voltak a megoldások minden problémámra. How dare that Narada Muni? Narada Muni, hogy merészel ilyet csinálni? How could he do such a thing? Who does he think he Hogy is? tehetett ilyet? Mit gondol magáról? Ki ő? So Brahma started to pacify Dakṣa. Szóval Brahma elkezdte megnyugtatni Daksát. He said, okay, don't worry, just try again. Jó, ne aggódj, próbáld újra. So then next round, Oké, következő körben Dakṣa has 1,000 sons. Daksának születik 1000 fia. Okay, it's not as good as 10,000. Jó, 1000 nem olyan jó, mint 10,000, But 1,000 is pretty good as well. de 1000 is egész jó. These boys, they're my boys. Ezek a fiúk az én fiaim. They're going to do the business. Na, ők megcsinálják a dolgukat. So, but he's thinking, should I send them for meditation? Or És should I akkor not? elgondolkozik rajta, elküldjem egyáltalán őket meditálni? What if Narada Muni gets hold of them again? Mi van, hogyha megint Narada Muni ott felbukkan? So it's a real dilemma. Szóval ez egy komoly dilemma, Training or no training? hogy kapjanak képzést, vagy ne kapjanak To képzést. do or not to do? That is the question. Csinálni, vagy nem csinálni, ugye ez a kérdés. What do you think he does? Szóval végül mit csinál? Mit gondoltok? Okay, but I want good offspring. I want good creation. De én akarok egy jó teremtést, amihez kellenek a jó utódok. They have to go for training. El kell, hogy menjenek képzésre. It's emphasized and re-emphasized. This is not me. This is Ez Bhagavatam. nem én vagyok, ez a Bhagavatam, aki újra és újra hangsúlyozza ezt a dolgot. So he says, okay, they should train. Jó, oké, He kapjanak sends them képzést. 1,000 sons. They're called the Shavalashvas. Ezt az 1000 fiút úgy hívják, hogy savalasvák. And he sends them, you go, you get training, you do austerities and penances, become strong, build a foundation. Elküldi őket, jó, végezetek vezekléseket, lemondásokat tanuljatok, legyetek érzékkontrolláltak, legyen szilárd alapotok. If you can't be a good brahmachari, you won't be a good grihastha. Hogyha nem vagy jó brahmacsári, nem lesz belőled jó családos. So the 1,000 Shavalashvas, they're doing their austerities, their penances, their meditation. Szóval ott van ez az 1000 savalasva, akik végzik a lemondásaikat, a vezekléseiket, tanulnak. And guess who comes along? Vajon tudjátok, ki bukkan föl? Narada Muni. Narada Muni. And he says, what's your plan? What are you going to do? És megkérdezi tőlük, mit terveztek az életetekben? What's your life's goal? Mi az életetek célja? So the Shavalashvas say, well, you know, with the sons of Dakṣa, we're going to go back and we're going to carry on the family line. What does he do? Procreation. We're going to do the same. Hát tudod, mi vagyunk Daksának a fiai, akkor csak a családi bizniszt fogjuk folytatni, visszamegyünk és utódokat nemzünk, ahogy kell. One more preaching session and Narada Muni. Még egy prédikáló alkalom, és akkor Narada Muni Another 1,000 sannyasis to Narada Muni's name. fel lehet írni megint újabb 1000 szannyászit Narada Muni neve alá. So 11,000 sannyasis, that's pretty good going. Az már 11,000 szannyászi, ez egy egész jó kör volt. So, Prabhupada's plan actually, Prabhupádnak ez volt a terve when he came to igazából. the West, he'd never been to the West before, of course, when he came, then his plan was, yeah, the men can be sannyasis. Prabhupád ugye korábban sosem járt a nyugati világban, de amikor jött, akkor ez volt a terve. Jó, akkor a férfiak legyenek szannyászik. So then at one point they asked Prabhupada, the plan is that the men should become sannyasis and the women should all get married. How does that work?
És Prabhupádnak feltették a bakták a kérdést, jó, hogyha minden férfi szanyászi kell, hogy legyen, és a nőknek meg kell házasodni, akkor ez hogy fog működni? And yes, one of those impossible equations. És persze ez egy olyan megoldhatatlan egyenlet. And of course, not all the men would become És sannyasis. persze nem minden férfiból válik szanyászi. So Narada Muni preaches to them, they become sannyasis, and imagine Daksha's response. Szóval Narada Muni prédikál nekik, szanyászik lesznek, és csak képzeljétek el, mit lép erre Daksa. He's so angry. Nagyon dühös lesz. And before he, it's Narada Muni. He's such a respectable, great personality. És ugye itt Narada Muniról van szó, aki egy hihetetlen tiszteletre méltó személyiség. But now he can't control himself anymore. De Daksa ezen a ponton már nem tudja uralni önmagát. I can't take it. Már nem tudja ezt He befogadni. goes to Narada Muni. Oda megy Narada Munihoz, And he says, you're my enemy. oda megy hozzá, és azt mondja, te az ellenségem vagy. You should be ashamed of yourself. Szégyelned kellene magad. Who do you think you are? Mit képzelsz magadról, ki vagy? You have no right to preach to my sons like Nincs that. jogod így beszélni, így prédikálni a fiaimnak. You're duplicitous. You're a cheat. You're a liar. Csak egy hazug vagy, egy csaló, egy képmutató. My poor innocent sons, you just tricked them Az én szerencsétlen fiaimat, szegényeket becsaptad, to do the wrong thing. hogy rossz dolgot csináljanak. You just, I don't know how you tricked them like Nem this. tudom, hogy vezetted őket meg ennyire. Don't you know? So he gives various arguments. Szóval akkor így ad több érvet. Everyone's born with debt. Mindenki adóssággal születik, mondja neki, Narada Muninak. The moment you're born, you have debt. Abban a pillanatban, amikor megszületsz, adósságod van. Who do you have debt to? Kifelé tartozunk? No credit cards yet. Akkor még nincs senkinek bankkártyája. Devarshi Bhutapurnam Pitrinam. Bhagavatam explains 11th canto 11:5-41. Devas, the devatas. Śrīmad-Bhāgavatam 11. énekének 5. fejezet 2. verse leírja, hogy kiknek tartozunk. Déváknak, félisteneknek. So 11:5-41. Bocsánat. 11.5.41. Yes. The devas. A félisteneknek. How does the sun shine? Hogy süt a nap? The devas. A félistenek. How do you breathe? Hogyan veszel levegőt? Devas. Félistenek. Moonshine, everything devas. Hold fény, félistenek, minden a félistenek. Rishis and sages, they give transcendental knowledge, they give wisdom so A risik much. és a bölcsek, ők adják a transzcendentális tudást, a bölcsességet. The reason your parents had you, they nurtured you in the womb. You're indebted to the rishis. So many things. Szóval akkor a szülők ugye akkor táplálnak valakit, éltetnek valakit, ez mind-mind tartozás, mind-mind adósság. Devashi, Bhuta, the living entities. Ott van a bhuta, a living, az élőlények. Apta, relatives and family members. Apta, rokonok és családtagok. They do so much to cultivate you, to bring you up. Ők rengeteget tettek azért, hogy felneveljenek téged. And then the pitris, the ancestors. Aztán ott vannak az ősatyák. You have so much debt, so much which binds you the moment you take birth on this earth. Annyi adósság van attól a pillanattól kezdve, hogy valaki megszületik ebben a világban. And therefore he says, okay, so you have to repay the debt to the forefathers by offering them oblations. Igen, és ezeket az adósságokat az ősatyák felé vissza kell ajánlani, vagy vissza kell fizetni azáltal, hogy felajánlásokat végez az ember. You repay the rishis and sages by observing celibacy. A rishik és a szentek felé úgy fizeti vissza az ember az adósságát, hogy lemondásokat végez, cölibátust tart. You repay the demigods by performing yajna. A félistenek felé az adósságot tűzáldozatok vagy áldozatok végzése által. You repay the family Fizeti by vissza. serving them and having children. A család felé pedig úgy fizeti vissza az ember az adósságát, hogy saját magának gyerekei születnek. This is essential, Narada Muni. Don't you know? Narada Muni, ez a lényeg, nem érted? Didn't you consider this when you were doing your silly preaching? Ezt figyelembe vetted, amikor az ostoba prédikálásodat csináltad? But Narada Muni says, hey, do you know the next part of the verse? És Narada Muni megmondja neki, hogy jó, de ennek a versnek tudod a folytatását, vagy tudod a második felét? I'm using a bit of poetic license. He didn't quite say this. Ezt most egy kicsit ilyen költőjen fogalmazom, nem pont ezt mondja ezeket a szavakat. But the next line, Devarshi Putaptarninam Pitrinam
Nakinkara naiva nayam rinicha rajan. A devotee is not rini, is not indebted to any of those personalities. Tehát így folytatódik ez a vers, hogy vannak ezek az adósságok, de egy bakta senki felé nem tartozik semmivel. Why? Miért? Sarvatmanam ya sharanam sharanyam, because he's taken shelter of the Lord. Miért? Azért, mert ő menedéket vett a legfelsőbb Úrnál. And when you take full, complete shelter of the Lord, then you have no debt to anyone. Miért? Azért, mert amikor valaki teljes menedéket vesz, teljesen meghódol a legfelsőbb Úrnak, akkor neki nincsen senki felé semmilyen tartozása. Daksa says, he doesn't like it, he doesn't accept. Daksának ez nem annyira tetszik, nem fogadja el. He says, okay, but you know, it's this premature renunciation. És Daksa mondja, jó, ez ideje korán történő lemondás. They're young boys. Fiatal fiúk. They haven't experienced life. Mi nem is tapasztalták meg az They életet. don't know what they're doing. Nem tudják, mit csinálnak. Their detachment is not mature. Az elkülönülésük, a lemondásuk nem érett. Let them experience life. Először hogy tapasztalják meg az életet. Then they can renounce. Aztán utána lemondhatnak That róla. will be mature renunciation. Akkor ez már életlemondás lesz. Narada Muni says, no. Narada Muni mondja, nem. He says there are different qualities of men. Azt mondja, hogy az embereknek, a férfiaknak van különböző minősége. Third class have to experience in order to learn. A harmadrendű embereknek meg kell tapasztalniuk ahhoz, hogy megtanulják a leckét. Second class, they have to see others and then they learn. A másodrendű az, amikor látnak másokat és abból tanulnak. But a first class learner, he hears and then learns. De egy első osztályú tanuló, ő hallás útján tanul és abból megérti. Your son's a first class? A fiaid első osztályú az? You have first class sons, you should be proud. Első osztályú fiaid vannak, büszkének kéne lenned rájuk. Yeah, they're the most intelligent. Te vagy a legintelligensebb. So Daksa, of course, he wasn't happy. Persze Daksa ettől nem volt boldog. And then he said, you can't change someone's mind. És akkor mondja Narada Muninak, hogy de hát nem befolyásolhatod valakinek a tudatát. Their plan was to go back and have family life, live a normal life. Nekik az volt a tervük, hogy visszajönnek, családos életet élnek, lesz egy normális életük. You can't really change someone's mind. Nem változtathatsz meg valakit ennyire, nem változtatod meg a tudatát. We have this phrase in English, a man convinced against his will is of the same opinion still. Van angolul egy ilyen mondás, hogyha valakit az akarata ellen meggyőznek, akkor ő még mindig fenntartja a korábbi szándékát. Narada Muni said, no. Narada Muni mondta, nem. He's very calm. Daksha's angry. Daksa nagyon dühös, Narada Muni meg nagyon nyugodt. He says, Tatodu sangam utrija satsu sajjeta buddhiman santa evasya chindanti manovya sangam uktibi. This verse is very beautiful. It says how Ez a vers nagyon csodálatos, arról szól, give up all bad association. hogy hogyan lehet feladni minden rossz társulást. See 11:26. 11. ének 26. fejezet 26-os vers. Give up all bad association and just take shelter of the santas, the sages. Adj fel minden rossz társulást, és csak vegyél menedéket a szenteknél. Why? Because santa evasya chindanti. What is the nature of the sages? They can chindanti, they can cut. Mert mi a természete ezeknek a szenteknek, hogy ők képesek arra, hogy elvágják. What can they cut? De mit tudnak elvágni? Manovya sangam. Whatever our mental, material attachments are, the sages can cut. Bármilyen anyagi ragaszkodásunk van, a szentek képesek azt elvágni. So someone's mind can be changed if it's being changed by a sadhu, a saintly person who can cut. Valakinek az elméje vagy a tudata igenis meg tud változni, hogyha egy szent ember vágja le az anyagi ragaszkodásait. So like this, the conversation went on. Ennek megfelelően folytatódott a párbeszéd. Narada Muni had an answer for everything. Narada Muni mindenre tudott egy választ. In the end, Daksha said, Narad, I curse you. A végén Daksa azt mondja, Narada, megátkozlak téged. And in those days, curses worked. És abban az időben az átkok működtek. According to the potency or the purity of an individual, even now curses can have an effect. Az átok
olyan mértékben működött, vagy olyan mértékben működik, amilyen mértékű egy adott egyénnek a tisztasága. Daksa said, Narada, I curse you. Daksa mondta, Narada, megátkozlak. I curse you that you will never have a fixed residence. Azzal átkozlak meg, hogy soha ne legyen egy otthonod. You will always be moving. Mindig mozdulnod You kell. will not be able to stay in one place. Nem maradhatsz soha egy helyen. Narada Muni said, great, Narada Muni mondta, fantasztikus. now I can preach. Akkor tudok prédikálni. I can move around and preach to more and more people. Thank you so much, Daksha. Akkor így csak tudok menni és prédikálni annyi embernek. Daksa, nagyon szépen köszönöm. My job, Narada, is to give. Da means to give. Narayan to others. That's Narada Muni. Narada Muninak a küldetése vagy missziója, a da azt jelenti, hogy adni, Nara az Nárajára utal, szóval Istent adni másoknak, ez Náradának a So the küldetés. more places I go to, the better. Minél több helyre eljutok, annál jobb. In one purport here, in this section, Prabhupada says, I have also been given a similar curse by the parents of my disciples. Prabhupád az egyik magyarázatban ennél a fejezetnél mondja, hogy hasonló átkot kaptam a tanítványaim szüleitől. They weren't happy that I made them join, give up their lives, so they cursed me. Nem annyira voltak boldogok, hogy a gyerekeik csatlakoztak és feladták az anyagi életüket, ezért megátkoztak. And therefore, like Narada Muni, Prabhupada spent so much time traveling the world, preaching the message of Narada Muni, following the footsteps of Narada Muni, preaching the gospel of Krishna consciousness. Mint a Srila Prabhupád, akkor a Krishna tudatnak az üzenetét, akkor prédikálja az egész világon, és rengeteg helyre And ellátogatott. helping people to make their lives successful. És abban segíti az embereket, hogy az emberek sikeressé tudják tenni az életüket. This is also our duty. Each and every member of the Krishna consciousness movement has to engage in this same activity. És ez a mi kötelességünk, és a Krishna tudatos mozgalom minden egyes tagjának a kötelessége, hogy ebben a tevékenységben részt vegyen, hogy hogyan tesszük mások életét sikeressé. So in this way, Narada Muni preached very, very successfully. Ilyen módon Narada Muni nagyon sikeresen prédikál. We're almost at the end. Majdnem a végére értünk, Daksa then had daughters. és akkor Daksának lányai lettek. Safer. Ez biztonságosabb. If you have boys, it's dangerous. Amikor fiúk vannak, az veszélyes. Daughters, Narada Muni would leave them alone. Narada Muni a lányokat békén hagyja. So Daksha had 60 daughters. So Daksának akkor született 60 lánya. And they had various husbands. Különböző férjek vették el a lányokat. So 10 daughters married to the Yamaraj. Volt 10 lány, akik Yamarajhoz mentek férjül. 17 went to Kashyapa Muni. 17-en Kasyapához. 27 were married to the moon god. 21-en a Holdistenhez. And then a few others. És akkor volt még néhány másik. And in this way, the world was populated with humans, non-humans, and superhumans. És akkor ilyen módon az egész világ benépesült, voltak emberi, nem emberi és emberfeletti lények. If you're interested in finding out more, then chapter 6 of the 6th canto. Hogyha többet akartok erről hallani, akkor a 6. fejezet a 6. énekben többet árul el. And I was going to say a little bit about Narada Muni, Még akartam picit beszélni Narada Muniról, but there's not time anymore. de már elfogyott az időnk. But one duty of a preacher is to create doubt in the hearts of the individuals. Doubt. De ez egy prédikátornak a kötelessége, hogy kétséget ébresszen egy adott személynek a tudatában. Are you sure about the life that you're living? Biztos vagy abban, hogy az élet, amit élsz, az a legjobb? Are you being true to yourself? Biztos, hogy őszinte vagy önmagadhoz? Are you really fulfilling your potential? Biztos, hogy kihasználod a benned rejtő lehetőségeket? I'm not talking about a self-help guru here. Are you fulfilling your potential? Ugye itt nem anyagi értelemben mondom, hogy valaki beteljesíti a maximális képességét. Is this really the way to become God conscious? Hanem igazából ez pont arról szól, hogy valaki hogyan tud Isten tudatossá válni. If you're a materialist, then is this really going to make you happy? Hogyha valaki egy materialista, akkor ezek a dolgok nem fogják őt elégedetté tenni. So like that, a sadhu, his duty is to create doubt. Szóval ezért egy szádunak, egy szentnek a kötelessége, hogy kétségeket ébresszen. And for devotees to develop their faith.
és hogy hitet ébresszenek, vagy hogy növeljék valakinek a hitét. Through their integrity, their dedication and depth. Az integritásuk, az elköteleződésük, a mélységük által. The duty is to inspire others to come closer and closer to Krishna. A kötelesség az, hogy másokat arra inspiráljunk, hogy ők egyre közelebb és közelebb jöjjenek Krishnához. A healthy society needs a balance, a good grihastashram and a good brahmachari sannyasashram. Egy egészséges társadalomhoz kell egy kiegyensúlyozott jó grihaszta közösség és szannyászi és brahmachari And in a közösség. healthy society, both serve together, respect one another, and work together to practice and share Krishna consciousness. És egy egészséges társadalom akkor tisztelik a különböző csoportok a társadalmon belül tisztelik egymást, támogatják, segítik, és együtt dolgoznak annak érdekében, hogy mindenki Krishna tudatos legyen. Healthy society is based on mutual respect. Egy egészséges társadalom a kölcsönös tiszteleten alapul. Respect is fundamental to society. A tisztelet az alapvetése, nélkülözhetetlen egy I társadalomban. remember I was in India once and I was talking to one very senior brahmachari. Egyszer Indiában voltam, és egy nagyon idős, nagyon megbecsült brahmacharival beszélgettem. And he said that a brahmachari survives on the blessings of the pious wives of the grihastas. És ő mondta nekem, hogy egy brahmachari úgy tudja túlélni az életet, hogy megkapja a jámbor grihasztáknak, a feleségének az áldásait. A lot more that can be said on this topic. Még sokkal többet tudnánk erről a témáról Not beszélni, for now. de nem most. We will continue. Szóval fogjuk folytatni. We've talked about Ajāmila today. Beszéltünk Ajāmiláról. Please, please, please chant, chant, chant. Akkor énekeljük, japázzunk. With focus, attention and love. A nagyon fókuszáltan, élő módon, élően. Then there's Dakṣa. Aztán ott van Daksa. Daksha's frustration. Daksának a frusztrációja. And how his efforts to procreate. Az ő szándéka vagy törekvése a nemzésre. Next week we'll be hearing the fascinating story of Vritrasura. A következő héten Vritrasurának a lenyűgöző történetét hallhatjuk majd. Please come well rested. Gyertek kipihenten. There's a lot of names and details. Nagyon sok név fog felmerülni, vagy részlete van a történet. But if you get a good hold of the story, it's wonderful and interesting. De hogyha az ember igazából meg tudja ragadni a történetet, akkor nagyon csodálatos, nagyon magával ragadó. And that's the 20th of April. Ez lesz április 20-a. And then 27th, the week after, we will talk about Maharaj Chitraketu. És Chitraketu Maharajról fogunk beszélni a rákövetkező héten. That will be a long day for you because there will be the TOVP visiting also. Ez egy hosszú nap lesz a számotokra, mivel aznap jön majd látogatóba a TOVP csapat. Hopefully you'll be able to do both. Bízunk benne, hogy mind a két dolog meg fog tudni történni egy adott napon. Thank you so much for your attention. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Apologies again for going over. Elnézéseteket kérem, hogy picit túlszaladtunk az időben. But I hope that devotees get a chance to read along with what we've spoken about. És bízom benne, hogy akkor el is tudjátok olvasni azokat a fejezeteket, amikről most beszéltünk. The Bhaktivedanta purports make the Bhagavatam even more special. A Bhaktivedanta magyarázatok még különlegesebbé teszik a Śrīmad-Bhāgavatam. They're priceless, they're amazing, please absorb. Felbecsülhetetlen értékkel bírnak, kérlek szívjátok magatokban. And at the end, Madhupati Prabhu will be at the exit giving wonderful És a végén Madhupati Prabhu a peanut kijáratnál butter cookies csodálatos mogyoróvajas süteményekkel kedveskedik for majd a számotokra. all of your austerities and penances. And Minden lemondásotok és vezeklésetek eredményeképpen, hogy itt végigültétek a leckét. This training for God consciousness. Ez a képzés, ami az Isten tudatosság eléréséről szól. This is one of your very wonderful rewards. Akkor ez az édesség lesz az egyik díj, vagy egyik
nyeremény, jutalom, amit kaptok majd ebből. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Prabhuvana Sundar Shri Radha Shyam Sundar ki, Jai. Shri Siddhānitaya Vijay Gauranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Sankirtan Yagya ki, Jai. Nitai Gaur Premanandi, Hari Hari Bol. Ānanda Caitanya Prabhu ki jai. Gaura Bhakta Vrind ki. Jai.